Szivar ég a számban, leülök a bárban, megnézem a filmet, ennyi az élet. Sziasztok, üdvözöllek titeket, ez itt a Szivarmesék második évad 8. adása. Én Varga Dániel vagyok, és beszélgető partnerem Horváth Gergely. Üdvözöllek, Geri, köszönöm szépen, hogy elfogadtad megint a meghívást, és ma egy kicsit változtatunk a menetrenden, ugyanis eddig nem Kubában voltunk, most pedig szerintem az első kubai találkozásunk lesz, mondhatni így, ez pedig előre megbeszélve a Ramon Alon speciális selected, vagy speciális... Megbeszélve, de nem felkészülve. Nem, megbeszélve, de nem felkészülve. Hogy tudjátok, nagyjából nekem mindig az volt a problémám, illetve én azt szeretem inkább mondjuk így, hogyha a szivar történelem az egy nagyon hosszú, egy nagyon jó történetet tudsz elmesélni, különböző fordulatokkal, túlélve mindent szinte, újraépítve magát a hamujából. Talán ez az egyik olyan szivar márka, aminek a történelme az egy ilyen jött-ment, kész, volt 2-3 változás és viszontlátás. Tehát ilyen, én nem nagyon tudtam belőle sok mindent összeszedni, és hogy lássatok be egy kicsit a saját forgatásunk mögé. Én tegnap este azt mondtam a Gerinek, amikor már így feladtam már a keresést, hogy tudod, mint Geri, én nem fogok ebben most nagyon sok mindent keresgélni, mondom, úgyis te vagy ebbe az Atya Úristen, mondom, elmondod, és amit tudok, azt pedig ki fogom pótolni. Te hogyan haladtál? Hogy nagyon örültem ennek. Nem, egyébként valóban Dani, igazad van, és ugye ez többek között annak köszönhető, hogy főleg amikor mondjuk nem tudom, egy Fuentéről vagy a Hoya de Nicaraguáról beszéltünk, ott igazából nagyon akkurátus információkat lehet megtalálni a neten, vagy akár könyvekben. A kubai szivarok esetében, leszámítva azt a pár márkát, amelyek mondjuk így a Cohiba, amit mondjuk azt mondom, hogy a 60-as évek, illetve a Castro forradalom után születtek meg, ott azért elég sok információt lehet megtalálni, illetve azokról, amikről könyveket írtak, tehát az ilyen nagyobb márkákról, vagy nagyon fontos márkákról, Partagas, ugye van egy Partagas könyv is, Cohibáról is van egy nagyon-nagyon érdekes könyv. Jó, de a Partagasnak folyamatosan, minden persze, ezek nagyon, igen, ezek az ilyen flagship márkák, és ugye a Ramon Alon ez nem is tartozik bele abba több 5 márkába, amelyeket ugye mondjuk a kubai szivarokról beszélünk, akkor ugye Cohiba, Partagas, Monte Cristo, Hoyo de Monterrey, és akkor a Romeo Julieta, ez 5 top brand. Nyilván én ezt így kiegészítem, illetve nem ezt az 5-öt tartom én a legjobb brandnek, vagy legkülönlegesebb márkának, viszont a Ramon Alon és a többi hasonló, nem tudom, sorsú márka esetében, amelyeket mondjuk 80-as években alapítottak, ott nagyon nehéz hiteles információkat fellelni. Sok esetben találsz tehát olyan ugyanarról a szivarról találsz mondjuk 2-3 ilyen párhuzamos történetet, és nyilván ez olvasóra van bízva, vagy a nagy érdeműre, hogy döntsék el, hogy számukra melyik a hiteles. És történt még ugyanakkor ugye a Castro, tehát ugye a 60-as években, ugye amikor a Castroék átvették ugye a hatalmat Kubában, akkor nagyon sok információt, nagyon sok írásos dokumentumot, tehát leírt tulajdonképpen dokumentumot semmisítettek meg, illetve mondjuk valahol elpakolták őket a raktárba, aztán később azok eltűntek, tehát nem lehetett ezeket fellelni. És amikor ugye felkértél, hogy megkértél tegnap este arra, hogy akkor én mutassam be a szivar márkát, nem tudtam aludni, nem az hozzáteszem, akkor szerencsére megtaláltam azt a könyvemet, ezt megmutatom majd, a Dani majd biztos be fogja vágni, ez a The Great Habano Factories, ez Adriano Martínez Rius írta, 2004-ben, ez egy spanyol nyelven íródott könyv, egyébként 2004-ben, 2005-ben jelent meg, és ez nagyon-nagyon részletesen bemutatja a kubai szivargyárakat, illetve illusztrálják eredeti fotókkal, grafikákkal. Ez egy fantasztikus könyv, még egyébként felelhető a weben, meg lehet vásárolni igazából ilyen könyvkereskedőknél. Nem egy olcsó darabról beszélünk, viszont talán ez az egyetlen egy olyan könyv, amiben nagyon hiteles információkat lehet még a kisebb márkákról is fellelni. És én is ebből igazából dolgoztam. Ennek ellenére, vagy annak ellenére, hogy azért jó pár oldalon keresztül taglalják a Ramon Alon brandnek a történetét, azért nagyon-nagyon kevés információ áll rendelkezésünkre.
Ugye, nem tudom, többen tudjátok, vagy itt most egyébként egy szép kis társaság ült ugye majd össze, kedves főrendező úr, most a segédrendezőt azt lecseréltük, mert nem voltunk elégedve a munkájával, egyébként ez nem igaz. De ugye azt többen tudjátok, hogy az legöregebb szivarmárka, amelyik mai napig létezik, és szivarokat gyárt, az a Polarline Ága, ugye az 1834-ben alapították, és akkor ugye 1837-ben ez a hivatalos igazából alapítási év, a Ramon Allones márka megszületett. Természetesen van olyan verzió, hogy milyen a gyárat, ahol a Eminencia gyárat, ezt 1848-ban vásároltak, és ott kezdődött el a szivaroknak a gyártása. Van 1843 is, 45-48, tehát ez mindenki... Elméletileg úgy van, hogy a 37-ben történt meg az összeállása a testvérével. Igen, ugye ez egy testvérpár alapította, nagyon jól tudod, Dani, ugye Ramon és Antonio Allones. Antonio Allones egyébként ugye az El Mundo szivarmárkát is Antonio Allones alapította, de ők egyébként nem testvérek, tehát nem is álltak semmilyen rokoni kapcsolatban, és valóban ugye egy spanyol tulajdonképpen kereskedő testvérpárról beszélünk, akik megvásároltak a Eminencia szivargyárat 1848-ban, és ott kezdődött a történet. Elméletileg spanyolok voltak, akik 1810-es években valamikor megérkeztek. Így van, hát ez a klasszikus Kubába, történet, ugye spanyol emigránsok. Igen, ők már, hogyha minden igaz, akkor ők céltudatosan azért, hogy a szivariparba beleszálljanak. Hát ők nem csak kiváló érzékük volt a kereskedelemhez, de így egyébként a marketinghez is nagyon-nagyon értettek. Erről már később egyébként fogunk bőven beszélni, tehát nagyon-nagyon sok minden köszönhető. Tehát az Allones testvérek, vagy Allones testvérek nélkül nem úgy néznek ki a kubai szivarok jelen manapság, ahogy éppen kinéznek. Szerintem kezdjük el. Ja, nyugodtan el is lehet kezdeni, és igazából a történet az nagyon-nagyon rövid, Dani, nektek is csak pár mondatban fogom igazából ezt összefoglalni. De ami a legfontosabb, hogy az Allones testvérek 1848-ban vásárolták meg a La Eminencia szivargyárat, ez az Anima Street 129 szám alatt volt, ez egy pici kis épület volt, és itt kezdtek el igazából szivarokat gyártani. Hozzáteszem, több szivarmárka is volt a tulajdonukban. Ez pont így a forgatás, még mielőtt elkezdtünk forgatni, meséltem, hogy az 1800-as évek közepén végén körülbelül 900 kubai szivarmárka létezett. Tehát így, ugye most van 27, jó, meg nyilván vannak azok a szivarmárkák, amik nem Habano kategóriába tartoznak. Volt 800 szivarmárka, volt körülbelül egy olyan 840 szivarmárka, volt egy olyan 150, amit csak ilyen nagyon különleges alkalmakkor készítettek, tehát élt a szivarmárka, de igazából ilyen dorment, egy ilyen alvó szivarmárka volt. Tehát, hogy ezeket összejövő, körülbelül 1000 szivarmárkáról beszélünk, aztán ugye amikor Castroék átvették a hatalmat, akkor ennek a mondjuk 90-95%-a eltűnt. És ugye azért nagyon fontos az Allones testvéreknek a munkája, mert ők voltak azok, akik elkezdtek először, ugye 1840-es évekig ilyen 50 és 100-asával csomagolták a szivarokat. Tehát nem volt ritka egyébként az, hogy készítettek szivarszekrényeket, például Churchill is többször kapott például a Romeo Julieta szivar gyárból vagy gyártól ajándékba kapott egy hatalmas ilyen kétajtós szekrényt, amely kb. 10 000 szivar volt, és kinyitotta a szekrényt, sőt még a régi Dunhill flagship store-ban is úgy tárolták a szivarokat, ő rá volt, hogy Ramon Allones, egy kétajtós egy cédrusból készült, kinyitottad, és ott voltak benne fakkonként 25-es vagy 50-esével általában a szivarok, így tárolták a szivarokat. Még állítólag Churchill ezt 10 000 szivart, ezt körülbelül egy olyan, nem tudom, 2,5 alatt elszívtad, de nyilván nem, de hogy gyorsan. És ők úttörői voltak igazából ugye a litográfia, ami tulajdonképpen ezt a nagyon díszes írást, illetve ezeket a díszítéseket jelenti, majd ezeket a Dani be fogja nektek vágni. Jut eszembe, hogy majd csináltunk egy olyan műsor, Dani, ahol majd konkrétan kitérünk arra, hogy mi az alapvető különbség a kubai szivar méretek, illetve azt mondom, a díszítések között, mert ugye ők voltak tulajdonképpen Kubába indult el a történet, és az Allones testvérek voltak azok, akik először kezdtek használni díszítéseket a dobozokon. Ugye többen biztos tudjátok, hogy vannak az egyszerű kis cédrus dobozok, van, aminek ilyen tulajdonképpen csak egy sima fedele van rajta egy ilyen kis patentzár, illetve vannak az ilyen dressboxok, ezeket hívjuk dressboxnak, és ezen van többféle díszítés, tehát hogyha mondjuk kinyitjuk a dobozt, akkor azt hiszem az a La Vista, ez a belső kis tulajdonképpen ez egy ilyen gyönyörű szép kis az grafika, ami elsősorban például felszokták helyezni rajta azokat a pici kis érmeket, amelyeket világversenyeken nyertek a szivarok, illetve nyilván különböző kis motívumokat jelenítenek meg. De azért mondom, hogy erre majd szentelhetünk egy külön adást, mert nagyon-nagyon érdekes egyébként, hogy hogyan alakult ki. Tehát minden ennek a tulajdonképpen ennek is papírnak is megvan a funkciója, akkor az a pici kis tulajdonképpen nem mindig szivaron van, de általában például a QA-ban is van egy ilyen pindurka kis papír, ami lezárja tulajdonképpen magát ezt a kis szeget, vagy pint.
Tehát ez egy nagyon-nagyon érdekes téma lesz, és akkor hogyan tehát hogy 10-es évvel, 25-es évvel, 50-es évvel csomagolták a szivarokat, tehát azért mondom, hogy ez megér majd egy külön misét. És ugye az Iones testvérek voltak az elsők, akik elkezdtek az 50-es százas kiszerelések helyett mondjuk 25-ös dobozokat, illetve olyan dobozokat értékesíteni, vagy 25-esvel csomagolni a szivarokat. És nem beszélve arról, hogy többször már ugye felmerült az a kérdés, hogy a gyűrűt azt miért rakták rá a szivarra. Ugye van egy romantikus szál ebben, hogy a hölgyek, amikor mondjuk fehér kesztyűben szivaroztak, akkor nyilván a nikotin az egy gyönyörű szép, nem tudom, sem kesztyűt ne színezze meg. Ez egy nagyon-nagyon szép elképzelés, illetve szép történet. Azért az igazság az, hogy ennek is az volt a funkciója, hogy tulajdonképpen meg tudott különböztetni, és először a Ramon Iones szivarmárka használta ezeket a díszítéseket. Parancsolj! Én úgy tudtam, hogy először, amikor az 1800-as évek végén, amikor Ramon Ionesék elkezdték díszíteni a szivarokat, 1840 hát ilyen 50-es években, nem tudjuk pontosan. Előtte szintén volt gyűrű a szivarokon, de akkor csak tiszta fehér gyűrű volt. Elképzelhető, én erről nem... Én ezt olvastam még annó, és elméletileg azt szolgálta a fehér gyűrű, és azt szolgálta a gyűrű igazából rátétele a szivarra még az 1700-as évek végén, mert az embereknek koszos volt a keze. És nem szerették úgy elszívni a szivarokat, hogy koszos kézzel, és a gyűrűt azt meg tudták fogni. Van egy ilyen történet is az egészben, talán egy ilyen része, mondjuk így a világunknak az, hogy a szivaros világnak, hogy meg kell érteni. Ez is egy lehetőség szerintem a gyűrűnek a magyarázatára, azonban az 100%-ig igaz, hogy a Ramon Ionesék voltak az elsők, akik elkezdtek díszíteni, és így tegnap még én is próbáltam keresni pár dolgot, és az első díszítéseket azokat nem csak szimplán elkezdték díszíteni, hanem művészettel kezdték el díszíteni. Hogyne. És ami a legérdekesebb, hogy nyilván a díszítés abban az időben nagyon-nagyon, mondjuk azt, hogy mivel ők voltak az elsők, elkezdett felvirágozni, viszont az echte felvirágzás az elméletileg a II. Világháború idején történt, akkor, amikor és ezt sajnos el kell mondani, hogy a zsidók, amikor kimenekültek Németországból, illetve Európának a legtöbb részéről, akkor a kék nyomdászok, illetve a nyomdászok egy nagyon nagy része Dél-Amerikába menekült, és a dél-amerikai menekülésük következtében akkor kezdett szintén egy nagyot fejlődni. Már szakemberek voltak nyilván, és ugye ott kamatoztatták a tudást. Volt 1850-es évek végén volt egy, és 1945-ig idézőjelben a kimenekültek kezdték el szintén felvirágoztatni ezt a részét, akkor már nem csak nyilván a gyűrűknek a díszítése, illetve díszessége volt, hanem ami nagyon érezhető volt, hogy a dobozok is elkezdtek fejlődni abba az időben rettentően, és ugye már nem kell sokáig mennünk, non-kubán szivarok elkezdtek szintén, azok már igazából az 1980-as években kezdtek el nagyon szépen díszesek lenni és minőséget adni, amiben viszont azt kell elmondanunk, hogy a kubaiak viszont elmaradtak. Dani, pont ezt akartam megerősíteni, hogy egyébként még visszatérek arra, hogy amikor az Iones testvérek elkezdték ugye forradalmasítani, ők voltak az úttörői igazából a kubai szivariparnak, nem csak kitaláltak, illetve feldíszítették a dobozokat, hanem nagyon-nagyon különleges formátumokat is találtak, illetve ők vezették ezeket be. A leghíresebb, nem tudom, hogy tudod-e, vagy hát tudjátok, ez az 898, a 898-as formátum, ami ugye azt jelenti, hogy egy ilyen kis lekerekített szélű dobozban, egy ilyen pici kis tulajdonképpen egy lakkozó dobozban, ugye az alsósorban 8, utána 9 és utána 8 szivar volt, egy gyönyörű szép selyemszalaga volt átkötve, ez egy nagyon-nagyon híres formátum, ami sajnos később eltűnt a legtöbb szivar márkának a portfóliójában, de most már újra elkezdték ezeket igazából, mert valóban kuriózum, és volt abban az időben, 860-as években, amikor ugye elkezdtek ezzel foglalkozni, illetve elkezdtek nagyon nagy hangsúlyt fektetni a szivardobozok díszítésére, illetve ugye ekkor születtek meg az a nagyon-nagyon kidolgozott szivargyűrűk is. Tehát ugye ezeket kézzel egy grafikus tulajdonképpen megálmodta, aztán majd nyilván nyomdában sokszorosították, de ez természetesen ez egy kézzel készült alkotás, műalkotás. És volt egy riválisa, aki szintén egy úttörő volt a szivariparnak, ezt Gustavo Bocknak hívták, és akkor valaki azt abban hisz, hogy Gustavo Bock volt az első, aki tulajdonképpen meghonosította, illetve elkezdte feldíszíteni a dobozokat, illetve kitalálta a gyűrűnek, tulajdonképpen magának a gyűrűnek a fogalmát, illetve bevezette a gyűrű használatát. A másik csoportnak azt mondja, hogy ez Ramon Iones volt, de valószínű, hogy mindkettő igaz, tehát egyszerre kezdték el alkalmazni ezeket a díszítéseket.
És igen, és akkor tulajdonképpen visszatérve ezekre a különleges formátumokra, tehát ezeket tulajdonképpen későbbiekben vezették be, és nélkülük valószínű, hogy ma nem beszélnénk ezekről a nagyon-nagyon különleges és tökéletesen aprólékosan kidolgozott gyönyörű szivartobozokról. Csapjunk bele a szivarba. Hát, nyugodtan kóstoljuk meg a szivar, Dani. A szivar, amit ma meg fogunk kóstolni Danival, az a Ramon Allones-nek a Specially Selected szivarja, amit én amikor azért jöttem Magyarországra, amikor a srácok azt mondták, hogy szívünk egy rast, akkor én megkérdeztem tőlük, hogy mi az a ras. De ugyanez Orsinak is, a Kédorszének a Kédorszé szivarokat is Orsinak szoktuk becézni. Az Ramon Allones Specially Selected szivar, Dani, figyelj, hogy ne legyen probléma, illetve ne legyek elfogult, ezért te fogod kiválasztani, leszedem egyébként ezeket Luxemburgból szereztük be ezeket a szivarokat, egy kedves barátom, Kóti Tamás vásárolta őket, aztán Lovász Balázs, még kedvesebb barátom, osztotta meg velünk, úgyhogy köszi Bazsa, és akkor így majd így megkeverem, így, és akkor te megmondod, hogy bal vagy jobb. Bal vagy jobb. Középső? Bal? Bal? Jó, tessék. Nagyon szépen köszönöm. Egyébként ebben a Pindurga kis szivarboltban voltam, már többször nagyon jól el vannak tárolva a szivarok, tehát eddig még egyetlen olyan kubai szivart sem vásároltuk, amivel bármi probléma is lett volna. És ha jól tudom, Bazsa, ezek már így két évesek kb. Nem így? Ja, tehát ezek már így 2 éve pihennek a Balázsnak a szivar tárolójában. Ramon Allones Specially Selected, aztán később majd visszatérünk, folytatjuk a szivar márkának a bemutatását. Ugye ez egy klasszikus robusto. Ha jól tudom, maga a robusto méret az így az 1930-as, 40-es években született meg, de maga a szivar, ez a Ramon Allones portfóliójában, a Ramon Allones Specially Selected az 1975-ben került bele a portfólióba. Ugye ez klasszikus robusto, 124 mm a hossza és 50-es gyűrűméret. Számomra ez egyik tehát azt mondom, hogyha meg kéne neveznem a két legkiválóbb kubai robustot, akkor mondjuk a Partagás D4-es és nem mondanám, hogy az első, de mondjuk a Partagás D4 és a Ramon Allones Specially Selected, ez a két olyan szivar, ami nagyon-nagyon különleges. Hozzáteszem, nem véletlenül említettem ezt a két szivarmárkát, ugyanis a mai napig a Ramon Allones szivarok a Partagás szivargyárban készülnek. Tehát ezzel nagyon sok hasonlóságot lehet felfedezni. Nem lehet, ugye nem annyira földes, nem annyira fűszeres, mint mondjuk a Partagásnak a keveréke, de egy nagyon-nagyon aromás és igazából egy ilyen erőteljes szivarról beszélünk. Tehát tényleg ez az ilyen connoisseur choice abszolút, tehát ez egy nagyon-nagyon jó szivar. És volt szerencsém ezekből is már ilyen régebbi kiadásokat kóstolni. Még holnap, hogyha fölhozza a unokatestvérem a szivardobozomat, akkor majd megkértem anyukámat, hogy hozzon, rakjon bele egy dobozt, amiben benne vannak ezek a régi Ramon Allones szivarok, azokat majd meg fogom nektek mutatni. Hát igen, egy kiváló darabról beszélünk. Tegnap volt szerencsém az Allones Number, tehát a legújabb kiadásba bele kóstolni, és ez is fantasztikus volt, úgyhogy le is vágjuk, Dániel. Nekem külső egyekben úgy tűnik, mintha egy kicsit ilyen, azt mondhatni, hogy bársonyos barnaság lenne rajta. Enyhén néhol van egy-kettő ilyen sötétebb pötty, illetve sötétebb foltok. A capje az 3-as cap, az igen, klasszikus, igen, triple cap, igen. Triple cap. Gyakorlatilag én azt mondanám, hogy az érintése is a szivarnak egy ilyen, ahogy az előbb is mondtam, egy ilyen bársonyos ízt, vagy bársonyos érintést hordoz magával. Hidegen, csak így föntről nekem így beleszívva, talán egy kis én virágos egyet mondanék. Meg eltűnt belőle ez a harsány, ez a nagyon-nagyon jellegzetes, erős tulajdonképpen aroma, de gondolom ez annak köszönhető, hogy már 2 éve pihen a szivarszekrényben, tehát ez most már azért így én ilyen nagyon biztos, hogy nem ammóniás, tehát hogy ezt nem érezhetjük benne. Nagyon lightos, enyhe virágos, talán egy kis citrus és cédrust éreznék benne így per pillanat. Nagyon-nagyon jó állapotban lévő szivar. Külsőjek alapján, hát ugye ez egy jól sikerült darab, azt kell, hogy mondjam. És visszatérve egyébként a Ramon Allonesnek a gyűrűjére, amiről még nem tettünk említést, hogy ez egy elég könnyen fölismerhető szivargyűrű, mert ugye jellegzetes tulajdonképpen egy arany keretben van foglalva, és nincs sok információ igazából feltüntetve a banden. Ramon Allones Havana, ennyi igazából. Meg van középen egy kis címer, de egy tényleg nagyon-nagyon... Középen van a Ramon Allones címere,
vörös alapon arannyal feltüntetve, körülötte van a vörös rész körül szintén pöttyözve egy arany. Azt lehet mondani, körülötte a Ramon Alones Habana az gyakorlatilag egy barna kis fogatban van, vagy így mondjuk, hogy barna kis sávban van összetéve. Körülötte pedig természetesen lehet látni a teljes aranyozottságot a gyűrűnek. Ha balra elforgatjuk, akkor a balra elforgatva feltűnik a Habana felirat, jobbra pedig elforgatva természetesen a Cuba felirat az, amelyik elénk tárul. Ami nagyon érdekes benne szerintem az, hogy mind balra, mind pedig jobbra történő forgatás esetén van egy vörös csíkunk, amit szintén egy arany keretben van teljesen, és mellette piros-fehér csíkozással van az egész teljesen kiemelve. Ha minden igaz, és dombornyomot természetesen. És dombornyomot az egész természetesen. Lehet érezni azokat a pöttyöket, amiket ti is most láttok a képernyőn. Ha pedig megnézitek a szivart, akkor pedig felforgatva, ugyebár jobboldali lehántású a gyűrű. Gyakorlatilag igazából szerintem nagyjából elmondtunk mindent róla. Annyit még azért, Dani, bocsánat, szabadba vágok, hogy hozzátennek, hogy az eredeti Ramon Alones szivargyűrű, van egyébként 4 vagy 5 szivargyűrűt, ez az 5., ugye ez a legújabb szivargyűrű. Talán még lehet, hogy éppen nyilván, hogyha kiadnak be egy újabb kiadást, lehet, hogy ez meg kicsit ilyen élénkebb lesz, tehát ugye jobb minőségű, azt mondhatnám, hogy jobb minőségű lesz a gyűrű, de egyébként ugye nem változnak a dizájnon. Ami nekem nagyon-nagyon tetszett, az még körülbelül szerintem egy ilyen, fél évszázaddal volt használatban, vagy talán még korábban. Az pedig egy nagyon-nagyon egyszerű kis, tulajdonképpen egy ilyen zöld-fehér szivargyűrű volt. Érdekes, hogy többször kiadták vagy regionális, vagy limitált szériás kiadású szivaroknál, ugye ezt használták, ezt a régi gyűrűt, és az egyik olyan amit kóstoltam, és amire mindig is emlékezni fogok, az egy Iones Extra volt talán, ami 2011-ben adtak ki egy limitált szériás szivart, és azon is a régi gyűrű volt, meg amikor például adtak ilyen még különlegesebb, tényleg egy ilyen nagyon limitált szériában kiadott szivardobozkát, amiben tényleg különleges alkalomból készült szivarokat helyeztek, azokon is ezeket a gyűrűket használtak, mert csodásan nézik tényleg. Az eredeti gyűrű az egyébként, ha jól emlékszem, ilyen kicsit piszkos fehér és ilyen sötét barna volt az eredeti Ramon Alones gyűrű, aztán ugye zöldre változtatták, és akkor később alakult ki ez a barna, piros, arany-fehér színkombináció. Ezt felvenném, ahogy megvágod. Na, ugye visszatérve a kis szivarvágó késemre, ez egy Le Finlám szivarvágó kés, egyébként nagyon-nagyon szép darab, ez éppen a Carbon Fiber tulajdonképpen tokban készült, illetve tokkal készült, gyönyörű a kidolgozása, az enyém az egyébként egy születésnapi ajándék volt, hogy mi külön gravírozták nekem a gyárban. Hozzáteszem, nagyon ritkán használom, Dani, mert nem igazán praktikus, nem beszélve arról, hogy meg kellett találnom azt a pozíciót, amivel tulajdonképpen könnyen le lehet vágni a szivarnak a végét. Hát én igazából úgy szoktam levágni, hogy tehát én így fogom a szivart, és akkor így fogom a szivart, és így rakom rá, de kicsit benyálazom, és én így szoktam, és körbevágom természetesen, hogy te is vágod a szivart, és akkor tulajdonképpen így körbevágom a kepet. Nyilván éles nagyon a penge, tehát ezzel elég könnyű levágni, körbevágom, és igazából, és akkor ennyi, és ez egy elég ilyen, tulajdonképpen egy elég tiszta felületet kapsz ezután. Ha elkérhetem, akkor én megmutatom, hogy én hogyan szoktam. Te mint igazán nem tudom, hogy szamuráj fogod és így levágod a végét. Nem tudom, hogy csinálod? Én csak mindig megfogom. Ez is egy megoldás. Ha így végigviszed, így körbeviszed, szimplán. Ez mondjuk... Aha, na hát ez neked annyi kicsit domború felület, hát igen, felület maradt, nyilván nagyobb a felület, az enyémen ugye ez egy teljesen sík felület. Én pont azért szeretem így, mert így nincs belevágva a testébe. Jó ötlet. És így konkrétan én soha nem szerettem azt ráhajtani úgy a szivart, ahogy te elkezdted, mert nekem mindig az ugyanaz volt a bajom, ami neked, hogy soha nem találod meg, tehát soha nem olyan, mindig egy kicsit ilyen olyan... Így szerintem nem lehet vele, tehát így vágod simán, akkor nem lesz tiszta a vágás. Ha összenyomod, az nem tiszta, az úgy nem tiszta persze. Mindenképpen körbe kell forgatni. Hidegkóstolás. Érezhető, hogy érlelt a szivar. Tehát ugye ez egy nagyon-nagyon érdekes, hogy abban a pillanatban, hogy egy, nem tudom, de az is elképzelhető, hogy a szivar az már állt Luxemburgban, a boltban, de hogy ez egyből felismered, hogy ez egy nem friss szivar.
a harsányízek eltűntek belőle, sok esetben még lehet érezni az ammóniát is, ami ugye erről beszéltünk korábban, ez sokunk számára zavaró, engem egyébként nem zavar, de ilyen öreg bútor Igen. szaga helyett íze van. Igen. Tehát ez a bútort még nem kóstoltam, de ezzel tudnám igazából Nekem egy enyhe sós magyaró. Kicsit sós még valóban, kicsit cédrusos, de én mondom, ilyen kicsit cédrusos, ez a ódon ilyen öreg bútor. Hát akkor gyújtsuk meg, amit meg kell. Hát ezt remélem ez jó lesz. Ha nem lesz jó, akkor tudjuk, hogy indítunk egy időt, természetesen. És Ramonaino Specially Selected, hát igen, ez egy az előző adásban beszéltünk arról, hogy miközben beszélgetünk, nyilván az egy kicsit elnyújtjuk a szivarozásnak, tehát mondjuk egy robusztóra azt mondják, hogyha még egy kezdő számára ez egy ilyen, nem tudom, 45-50 perces szivar, hogyha nagy jó a szivar és még a végig elszívod, akkor szerintem egy ilyen 55 perc, 1 óra. Nekem egy robusztó az általában legalább egy és negyed óra. Én most körülbelül arra számítok, hogy egy és negyed órán keresztül fogjuk majd így élvezni. Remélem, hogy élvezni fogjuk. Jó, akkor én elmondok neked valamit. Tegnap este Noellával szivaroztunk, és majd ide berakok pár képet, meg pár videót, majd és pont Ramonaino Special Edition, ő belőle szívtunk el. Ahogy látod, még van benne pár darab, jó pár darab. És láthatjátok. Ő belőle szívtunk el. Én alapjában véve nekem egy kicsit csalódás volt, és elmondom, hogy miért. Mert előtte olvastam én is egy csomó mindent a Special Selectedről, tehát a Special Edition, vagy ki hogy hívja. És rettentően sokan hatalmas mércét raktak elé. Rettentően olyan review-okat olvastam, ami olyan volt, mint hogyha most, hogyha elszívom ezt a szivart, akkor biztos, hogy akkor a világ meg fog szűnni, mert ez egy olyan szivar lesz, és már elnézést, de konkrétan azt lehet mondani, hogy a szivar az szájára vesz, és azt csinálja, amit akarsz. És én próbáltam ezt valahogy úgy átérezni, és talán az volt a baj, hogy így álltam hozzá, és még a Noella leértékelte a szivart 100-ból 91-re, én leértékeltem egy 100-ból 76-ra. És nagyon rossz volt a hozzáállásom, nagyon rossz volt ez a hozzáállás, én alapjában véve azt mondom, és elmondom neked, hogy 1 óra 16 perc alatt szívtam el a szivart, de mindjárt mondom neked. Kényelmes tempóban. Én direkt azt írtam föl alapjában véve, inkább ez volt a legfontosabb. A Noella 1 óra 27 perc alatt szívta el a szivart, nekem meg 1 óra, mindjárt mondom neked, 1 óra 16 perc alatt ment el a szivar. Úgyhogy érdekes volt. Hát igen, ez egyrészt egyik kedvenc robusztom, Ramonaino, én nem számítok egyébként alacsonyabb pontszámra, mint mondjuk 90, de lehet, hogy ez nem így fog alakulni. Kicsit folytassuk akkor magának a szivarmárkának a szivarmárka történetének a bemutatását. Ugye tehát ugye megalapították a Lion Eminence, megvásárolták, tehát megalapították a gyárat, aztán elkezdték a Ramonaino szivarokat értékesíteni, ugye bevezették ezeket az újításokat, díszítés, különböző formátumot, és kibővítették a gyárat, most kicsit belesik igazából a puskámba. Ugye kibővítették a gyárat 1966-ban, és megvásárolták, ugye addig a 29 Animal Street 29 alatt működött, 129, utána 131-el kibővítették, és felvásároltak egy olyan szivargyárat, El Designio, az volt egy szivargyárnak a neve, ahol több akkor már gyártásban lévő szivarmárkának a szivarjait gyártották, és
és megvásárolták tulajdonképpen a gyárat, és ezzel együtt a szivarmárkákat is. Tehát egyik napra a másikra ki lett bővítve a portfóliójuk. És ami nagyon-nagyon érdekes, ugye meséltem, hogy olyan szivarmárkák is léteztek, tehát ugye a 80-as évek végén, 90-es évek rendben, inkább a 1800-as évek végén, hogy több mint 800 szivarmárka létezett, és ilyen szivarmárkák voltak a Ramon Allones testvéreknek a tulajdonában, mint például Flor Extrafina, Arnida, Flor de Almi, United Service, ez egy nagyon érdekes szivarmárka, La Cruz Roja, és természetesen volt a La Eminencia, tehát ugye a gyár után elneveztek egy La Eminencia szivart. Természetesen ezeket a szivarokat nem gyártották sokáig, de abban az időben nagyon-nagyon népszerűek voltak a szivarkedvelők körében. Természetesen ugye spanyol gyökerekkel rendelkeztek, tehát nem elsősorban nem Kubában, ugye abban az időben még természetesen Egyesült Államok ugye az embargó előtt, és Európában elsősorban Spanyolországban értékesítették a szivarokat. És ami nagyon-nagyon érdekes, hogy és ez egy óriási nagy fordulópont volt a szivarmárka történetében. Először is nagyon-nagyon kevés olyan szivarmárkáról mondható el az, hogy se a kubai forradalom, se a két világháború igazából nem okozott akkora törést a szivarmárka történetében, hogy megszüntessék a gyártást. Tehát a Ramon Allones szivarmárka, az alapítástól, ami most legyen 37, 48, 45, neki válaszol egy évszámot, a mai napig igazából folyamatosan üzemel, illetve folyamatosan gyártja a jobbnál jobb szivarokat. Azt olvastam, hogy az 1800-as évek közepén végén azért sokkal jobban ment. Hogyne, sokkal jobban ment, tehát akkor volt igazából a csúcsán a szivarmárka. Utána visszaesett. És tudod, hogy miért esett vissza, Dani? Azért esett vissza, mert ugye a 1860-as években akkor született meg a klasszikus értelemben vett cigaretta. Ugye addig szivaroztak az emberek, pipáztak az emberek, és ugye mivel elkezdtek és megszülettek a szivargyártó gépek, illetve ilyen gyártósorok. Amerikában 1920-ban lépett be az első szivargyártógép. De nem, ezek cigarettagyártók voltak. Ez egy cigarettagyártónak. Én onnan tudom, azért tudom megerősíteni, mert az első legöregebb cigarettamárka, amit kóstoltam, ez egy angol márka volt, amit a Nikolá Bodanov kedves barátomtól kaptam még ajándékban, amikor Londonban dolgoztam, és ez 1868-ban készült. Dani, ilyen kis tulajdonképpen kis konzerves dobozok voltak, 50-es évvel csomagolva, tehát ugye 150 év után felbontod a konzerves doboz, ugyanolyan friss volt a szivar, mint hajdanán. És ugye mivel ő egy nagyon-nagyon kiváló üzletember volt, tehát nagyon-nagyon értett a kereskedelemhez, ugye most már Ramon Allonesről beszélünk, és ugye az Anima Street-en igazából található gyárban elkezdett, tehát ugye berendezett az egyik, ugye tehát a 29-es szám alatt ott készültek a szivarok, a 31-ben igazából megszűntett a szivargyártás, és a szivargyártó sorok helyett tulajdonképpen cigarettagyártó gépeket helyeztek el, és elkezdett a cigarettákra fókuszálni. És ez annyira megtetszett neki, ugyanis tehát kevesebb munkával, tehát jóval költséghatékonyabb volt, mert nem kellett mondjuk 10 embert vagy 100 embert alkalmazni, hogy szivarokat sodorják meg, hanem mondjuk egy gombnyomásra mondjuk naponta több 10 000 cigarettát tudtak előállítani automatikusan, és mivel ebben látta az üzletet, illetve ebben óriási potenciált látott, ezért így azt kell, hogy mondjam, hogy az 1880-as években már tulajdonképpen nem is készültek szivarok a La Eminencia szivargyárban, hanem volt egy másik spanyol gyökerekkel rendelkező, tulajdonképpen ez egy koncern volt, ez egy nagy vállalkozás volt, azt pedig úgy hívták, hogy La Cruz Roja, és ők vásárolták meg tulajdonképpen a szivargyártásnak a jogát, tehát megvásárolták a szivarmárkákat. Természetesen nem szakadt meg a szivaroknak a gyártása, ők gyártottak továbbra is a Ramon Allones portfólióba tartozó szivarmárkákat, viszont ők is meglátták a lehetőséget a cigaretta bizniszben, és ők is elkezdtek cigarettákat gyártani, tehát volt Ramon Allones szivar és Ramon Allones cigaretta is. És azt mondják, hogy olyan mértékben elment a kedve a szivargyártástól Ramon Allonesnek, hogy teljesen megszakított minden kapcsolatot a szivariparral, csak és kizárólag a dohány, illetve a cigarettagyártással koncentrált, és azt mondják, hogy az 1800-as, 80-as évek végén tulajdonképpen ő már nem tudjuk pontosan, hogy mikor hunyt el, Ramon Allones, de ez ilyen 1885-86-ra tehető. Tehát tulajdonképpen egyik pillanatra a másikra eltűnt így a köztudatból. Igaz a mondás, hogy a féle Brute, vagy te is fiam Brute. Igen. Tehát ugye nem, tehát ez egy nagyon meglepő, számos meglepő fordulat volt, mert aki ilyen, tehát hogy mondjam, lerakta igazából ami meghonosította a szivardobozoknak a díszítését, ugye nagyon-nagyon sok területen ért el olyan eredményeket, amelyeket a mai napig is igazából így, amik mai napig is kézzel foghatóak.
és egyik pillanatra a másikra ugye nyilván üzletember volt, tehát ő minél több pénzt szeretett volna keresni, olyan üzletekben szeretett volna érdekeltséget szerezni, amiben jóval nagyobb potenciál volt, és egyik pillanatra a másikra megszüntette a kapcsolatot a szivariparral, és 1911-ben eladták, képzeld el, a Hunters & Frankau-nak a szivarmárkát. Hunters & Frankau egyébként ugye a legnagyobb Egyesült Királyságnak van, tulajdonképpen kizárólagosságot élvez. 2011-ben kiadtak egy ilyen nagyon nagy álló humidort. 2015-ben adták ki, 2015-ben adták ki, mert ugye 1725-ben alapították a Hunters & Frankau-t, ugye ez egy 300 éves, tehát jövőre lesz 300 éves a Hunters & Frankau, gondolom ki fognak adni valami nagyon különleges kiadást is, és ugye a Ramona Iones 1911-ben megvásároltak a Ramona Iones, viszont 1920-ban kezdődött ugye ez a gazdasági világválság, recesszió, és nekik nagyon-nagyon nehéz volt úgy igazából irányítani egy Kubában lévő szivarmárkát, hogy ők az Egyesült Királyságban voltak. És ez annyira nem sikerült nekik, ugye nyilván a gazdasági világválság miatt többek között, vagy elsősorban a gazdasági világválság miatt, utána eladták igazából az értékesítési jogokat, illetve magát a szivarmárkát eladták 1900, jól emlékszem, a 27 környék. Ja, igen, és a Cifuenteszék vásárolták meg, akik akkor már a Partagas szivarmárkának is birtokolták igazából a jogait. Nagyon érdekes, hogy amit kiadtak a Frankau, amit kiadott álló humidort, egy ilyen teljes barna humidort, amit Ramona Iones volt benne kizárólag. Azt tudod, ez úgy nézett ki, Dani, hogy elmondom a történetet. Elmondom a történetet, nagyon érdekes. Én addig közben elmondom azt, hogy per pillanat, amit érzek a szivarból, szerintem egy 1,5-1 centit égett le. Egy enyhén íves az égési metódusa. Én inkább azt mondanám, hogy van nagyon-nagyon kevés ilyen szürkésebb, sötét szürkésebb folt, de amúgy világos szürke a hamu. A teteje, én azt mondom, hogy picit már megbomlott, de gyakorlatilag most per pillanat tömörnek néz ki. Az ízek, amik megjelentek így ebbe az 1-1,5 centibe per pillanat, én gyakorlatilag, amit a legerősebbnek mondanék, az per pillanat a bőr és a földnek az íze. Van egy per pillanatnyi ilyen bekúszó oldalról, mint amikor kinyitja az ajtót és itt csak benézne egy ilyen nagyon gyenge virágos íz. Citrust nem érzek, hiába éreztem hidegkóstolásnál. Mellette, ami még mindenképpen megemlítendő, az hogyha megengeditek, egy ilyen sós mogyoró, az a nyelvemen, miután kifolyam a füstöt, és talán még megkockáztatnék egy enyhe krémet, ami most kezd így belopózni. Tegnap, amikor elszívtam a szivart, én nagyon erős krémet éreztem, Noella viszont nem érzett krémet benne például, ezért nagyon érdekes volt ez a része. És hogyha nagyon elengedném a fantáziámat, akkor még talán egy ilyen kis mézes, vaníliás íz, de szerintem csak az édes íz, illetve a mogyorónak a keveredéséből tudnám kivenni per pillanat. Hát Dani, ez egy klasszikus, tehát nyilván nem véletlenül mondják azt, hogy hasonlít az ízprofi a Partagas szivarok ízprofiához. Klasszikus, tehát ugye kis cédrus, kis bőrföld, ugye ez a földes íz az annyira megfoghatatlan volt, és erre is van egy tök jó kis anekdotám, amikor bejött hozzám egy vendég, és akkor ugye mondtam egy earthy, mondják az angolok, hogy ilyen earthy a szivar, és akkor kérdeztem én is az egyik vendéget, hogy de hát ugye mondom, földes, hát biztos gyerekkor, mikor gyerek voltam, akkor ettem földet, tehát mindannyian ettünk földet. De nem nagyon emlékeztem a földes íznek így a jellemző, nem tudom, a jellegzetességeire, de nyilván ez a földes, ez igazából ez is inkább ez a bőrös, mert nyilván annak tudjuk, hogy milyen íze van, tehát az azért az egy könnyebben megfogható íz, de inkább ez a klasszikus, ez a kicsit fűszeres, kicsit borsos, cédrusos, erre mondják azt, hogy földes, tehát ilyen. Egy kicsit előre, hogy így mondom, lelövöm a poént, a végén nekem belépett, amikor már a közepénél voltam, és ott van a legnagyobb ízkavalkád, belépett egy ilyen édes, kakaós, én nem mondanám kávésra, de édes kakaós íz, étcsokolád és kakaós, és azt úgy írtam le tegnap, hogy olyan, mint amikor rácsöppen a pénztárcádra a kakaó, és nem akarod lelökni, hanem inkább lenyalod a pénztárcádra. És akkor érzed a bőrt a pénztárcának, és érzed a kakaónak az ízét. Én az jutott eszembe ilyenkor így. Hát gyerekkorunkban így alakult ki, vagy erősödött meg az immunrendszerünk, ugye, hogy amikor leesett a fagy a földre, akkor simán felvettük, és még előtte le is esett a földre. Nem tudom, a döglött tüncsökkel, meg ezzel azzal, persze, hogy ez így van. És ugye visszatérve ugye a szivarmárka történetéhez, hogy 27-ben Cifuenteszék megvásárolták, vagy visszavásárolták igazából a Hunters-től a szivar
márkának az értékesítési jogai, de aztán mindjárt kitérek majd ugye erre a különleges Hunters and Franco 225. évforduló volt egyébként, és attól kezdve ugye újra kubai kézbe került a szivarnak a gyártása. És a Ramon Allones, az a különleges kiadás, az 2015-ben igazából érkezett meg, ugye akkor ünnepelték a 225. évfordulót. Amúgy ez egy nagyon-nagyon egyszerű kis szivarszekrény volt, egy körülbelül egy ekkora szivarszekrény képzelje el, volt két kis ajtaja. Igazából ez egy natur cirkusból készült, tehát magának egy ránézésre nem mondtad volna, hogy ez egy különleges darab. Nekünk is mi is rendeltünk 5 darabot, 4000, ha jól emlékszem, 4250 font volt az ára. És volt benne 100 darab, tehát volt benne 4 doboz, mindegyikben volt 25, összesen 100 doboz, és a formátum ez egy ilyen robusztó extra méret volt, de ugye nagyon a különlegességét az adta, hogy és ez meg a 109-es Vitolán is megjelent, akkor van a Britannica Extra, ami szintén egy nagyon különleges formátum, egy perfetto, de az a lényege, hogy a vége az nem úgy van, az nem egy ilyen lapos gömbölyű és egyben lapos a vége, mint egy klasszikus kubai szivarnak, hanem ez a tojásdad alakú, és ugye erre mondják azt, hogy azt mondják az angol, hogy drop head, vagy drop headed, ami azt jelenti, hogy vagy cabeza tumbada, ez a spanyol megnevezése, és tulajdonképpen egy ilyen kicsit ilyen nagyon-nagyon ívelt a vége, ugyanúgy, mint a 109-es Vitolának is, vagy akár ennek a 225-ös anniverzáriónak. A szivar, a 100 darab szivar mellett egyébként kaptál egy Havana Club, a Master Distiller által összerakott fél literes kis rumot, az külön dobozban, egy külön fadobozban járt a szivarhoz, az pedig, hogy felhajtottad a szivarnak a tetejét, ott volt egy gyönyörű szép, egy ilyen kézzel festett porcelán, a Ramon Allonesnek tulajdonképpen volt stilizálva ugye maga a kis emblémája, és hozzá kaptál egy üveg rumot, és az volt, soha nem felejtem el, hogy fölhívott Michel Orchánt. Ugye Michel Orchánt, ő a Cigars-nak a tulajdonosa, volt szerencsém a társaságát élvezni. Meg fogod találni. Michel Orchánt, egy legenda. Ő ugye neki van az online cigar auction, ugye egyébben 200 vagy 300, ő az. És emlékszem, hogy ez felhív telefonon a Michel, én akkor még nem nagyon ismertem, és ugye ez 2015-ben volt, tehát akkor kerültem kvázi a boltba. És fölhívott Michel, hogy van nektek még Hunters and Franco-s szivarszekrényetek? Mondom, tök boldog voltam, mondom, persze van kell. Azt jó, akkor mindjárt ott vagyok. Mondom, de jó, el fogunk adni 2-t. Fia, jött a Michel, 5 perc múlva küldte az egyik munkatársát, bejött, nem is nézte meg, kifizette 4250 forint szor 2-t, font szor 2-t, igen, elvittek, segítettem neki berakni az autóba. És akkor utána szembesültem, én akkor még nem voltam ezzel tisztában, hogy vannak a vintage szivarok, meg ez egy óriási nagy, tehát ugye, hogy mondjam, nagyon nagy nyereséget lehet realizálni mondjuk akár egy doboz eladásával. És a 2 nap múlva a Michelék oldalán már fent volt 9000 fontért, igen, ugyanaz a 4250 fontos doboz, és azon pillanatban el is vitték. 225 darab készült belőle, Dani, tehát ez egy nagyon-nagyon limitált szériás kiadás volt. Hozzáteszem, kaptunk a szivarokból, tehát ugye nem csak a szekrénybe lehetett megvásárolni, hanem azért készítettek pár szálat, ugye, hogy azért meg lehessen kóstolni, milyen volt maga a szivar. Hát én nagyon rossz Ramon Allones szivart még soha nem szívtam. Na és ugye visszatérünk a Hunters and Franco Cifuentes megvásárolta, és ugye az 1960. január 15-én akkor kezdődött az államosítás, ugye Kubában, ugye akkor kezdték államosítani Január 1, 15-17-én mentek be személyesen ugye egy kisebb hadsereggel a gyárakba, hogy akkor mától igazából ez a mi tulajdonunkban van, illetve mi fogjuk értékesíteni a szivarokat. Ez ugye megtörtént a Ramon Allones, illetve a Partagas gyára, mert ugye ott gyártották akkor már a Ramon Allones szivarokat, és azt a márkát is kiválasztották, tehát a Partagas mellett nyilván a Ramon Allones szivarmárka is tovább élt, ezért lehet elmondani, hogy soha nem szüntetik meg a gyártását. Hozzáteszem, ami egy óriási, nem azt mondom, hogy csalódás volt, de nagyon nagy meglepetésként ért, amikor voltunk az El Aguito gyárban, és mondták kvázi így a kis bemutató körbevezetők, és akkor mondták, hogy most el lehet menni jobbra-balra, tehát így lehetett járkálni a gyárba, tehát igazából nem kellett a kísérőnkkel maradni. És ugye, ahol volt ahol sodorták, pont ott sodorták szerintem a talizmánokat még, ugye 2017-es limitált széria, és 2018-ban még sodorták előttünk a talizmánokat, és én kérdeztem is, hogy ez tavalyi limitált széria, és mondom, ugye van még bőven, még sodrunk, még amennyi levél van, és ugye volt belőle 2010-es, 2019-es kiadás, meglepő. És ott volt egy pici szoba, és a szobában a szivarok ilyen be voltak csomagolva 50-esével, és mindegyik a kis selyemszalag alá be volt rakva egy pici kis papír, be volt itt csúsztatva. És elkezdtem nézegetni őket. És tudod, mit találtam? Romeo Julieta,
volt Bolívar, és volt Ramón Allones. És ott kérdeztem, hogy de hát mondom, ez a Cohiba gyár, nem csak Cohiba szivarok készülnek, és azt mondják, hogy figyelj, mindenhol gyártunk mindent. Tehát ez volt a válasz, és tehát nem csak a Partagas gyárban készülnek Ramón Allones szivarok, hanem az El Laguito gyárban is. Hát ugye minden nyilván állami kézben van, tehát hogyha ott nem tudnak mondjuk eleget előállítani, és éppen van szabad kapacitásuk mondjuk az El Laguitóban, ami az egyik a legkisebb szivargyár, tehát ezért ezen is meglepődtem, akkor ott is sodorják a szivarokat. És ugye ami még szintén nagyon-nagyon fontos, hogy ugye a Hunters and Franco megvásároltak, visszavásárolták, ugye Cifuentes Pego és Cia, tehát Cifuentes Pego az két különálló személy, és a fiai, tudod, ez volt tulajdonképpen ez a vállalat, akik megvásárolták az értékesítési jogokat, és természetesen utána is már, tehát ugye azért nagyon fontos arról is beszélni, hogy a kubai forradalom után, tehát racionalizálták a portfóliókat, ami azt jelenti, hogy addig mondjuk volt 25-30-40 féle vitola egy adott márkának a portfóliójában, és nyilván ebben ezt le kellett szűkíteni, és akkor fogták, és akkor leszűkítették. Tehát a 70% eltűnt a szivarmárkáknak. Nem beszélve arról, hogy az Altadis az egyik legnagyobb dohányipari koncern, egy francia, spanyol tulajdonképpen cégről beszélünk, és ők megvásárolták, ha jól tudom, 2001-ben a Habanos SC-nek tulajdonképpen a részvény csomagjának a felét, tehát ugye 50-50%-ban tulajdonosa volt, tehát 50% tulajdon része volt az Habanos SC-nek és az Altarisnak is 50%, tehát igazából csak közösen tudtak döntéseket hozni, de 2001 után eltűnt a 8-9-8-as vitola eltűnt a portfólióból, és a nagyon-nagyon fantasztikus, amiben volt szerencsém még abból is jó pár szálat megkóstolni, ez pedig a Corona, ami egy nagyon-nagyon fantasztikus Ramón Allones szivar volt. És 2001 után, és ugye 2001 után 3 darab tulajdonképpen vitola maradt a portfólióban. Ugye van a Gigantes, van a Small Club, Ramón Allones Small Club Corona, és van igazából a Specially Selected, tehát 3 méret. És ugye Nincs még egy? Nem. Van, de az 2023-ban érkezett meg, ugye az Allones No. 3, ugye, amit a Balázs is kóstolt tegnap. Tehát 4 szivarból áll a portfólió, 2021-ig, ugye 2021-ben jelentették be, hogy elkészült az új méret, ugye a No. 3, és ez 2023-ban jelent meg. De ugye a Gigantes, azt is nagyon-nagyon ritkán lehet a Giganteshez hozzájutni. Azt mondom, hogy a jelenlegi vitolákból talán Ramón Allonesnek a Special Select ugye azt, ami szinte hát nem azt, hogy mindenhol kapható, de ezt lehet legkönnyebben beszerezni. És ugye, hogyha méretekről beszélünk, akkor ugye ez egy klasszikus Robusto, akkor van a Minutos, tehát az egy ilyen nagyon pindurka kis 110 mm hosszú szivara, ugye a Ramones, melyik a Small Club, az egy pindurka kis szivar, egyébként nagyon-nagyon erős, tehát tényleg egy ilyen kis ízbomba. És van a prominent, a Double Corona, fantasztikus Double Corona, ugye, ami a Gigantes, ami tényleg egy, azt mondom, hogyha valaki nagyon kedveli a kubai szivarakat, ez kötelező darab, tehát abból, hogyha találtok Gigantes, ezt mindenképpen vásároltak meg, mert ez tényleg ez egy elképesztően finom szivar, és természetesen mint a legtöbb kubai szivarról, a Ramón Allones is elmondta, hogy nagyon-nagyon jól érnek, tehát ezeknek is jól áll a kor a Ramón Allones szivaroknak. Tegnap olvastam egy 96-os interjút. De inkább most beszélj kicsit, te jó, és nem tudok szivarozni. 96-os interjút olvastam Cifuentesékkel, akik van a családdal, akik nyilatkozták a felvásárlásokat, hogy hogyan történtek, és nagyon érdekes volt, hogy egy csomó márkáról beszélt. Ramón Allones az annyi volt, hogy az interjúvaló, ez a Cigar Aficionadóban van az interjú, és csak annyi volt, hogy megemlítették, hogy hát igen, akkor ön a nem tudom kinek, és a Ramón Allonesnek még a volt tulajdonos, és ennyi volt. És van egy ilyen, nem tudom, 10x oldalas, hogyha és annyit, semmi, 2 mondat, és semmi nem volt a Ramón Allonesről, semmi abszolút bevéve, kiadta a Ramón Allones keresésre, de gyakorlatilag nem, és én ezért estem igazából ezen a héten kétségbe, mert amikor én nektek gyűjtök, hogy így mondjam, anyagot gyakorlatilag a műsorhoz, akkor hogyan kezdem? Per pillanatnyi tulajdonos, interjú. Reklámarcok, interjú. Hogyha megtalálok egy Torcedort, interjú. És a többi, és a Ramón Allonesről se tulajdonos, nagyon, ezt mondtam, hogy nagyon-nagyon kevés információ. Se, hogy így mondjam, ahogy fordítják Guritónak, de hát a Torcedor. A Gurító, igen, Google Translate, igen, ez gyakorlatilag se Torcedor, se senki nem volt az, aki egy Ramón Allonesről tartott volna egy interjút, lett volna egy beszélgetés vele, sehol szinte tényleg az volt a legnagyobb bajom, hogy tényleg egy nagy márka, és tényleg az 1800-as évek végén egy rettentő nagy márka volt, és amúgy
mondjuk visszatérve a cigarettának a fejlődésére, és Amerikában is megjelentek a cigaretták, de az első cigaretta sodrógép az 1920-as években jelent meg, és hogy miért? Hát jött a gazdasági válság, és mindenki eldobta a szivarokat, egyre híresebbek lettek, és tudja, hol szeret a cápa. Na nézzük, hogy tudja, hol szeret a cápa. Hát ez nem egészen jó. Nézzük Csilla akkor. Tudja, hol szorít a cipő. Jól tudja, igen! Természetesen. Az investment az nem volt annyira, tehát nem kellett óriási nagy összegeket ráfordítani. Reklámra nagyon sokat fordítottak abba az időben. Marlboro ment, klasszikus. Nyilván főleg a második világháború idején, de gyakorlatilag 1926 volt az az évszám, amikor azt mondták, hogy a cigaretta olyan szintű térhódítást ért el a szivar fölött, hogy még a szivar még egy bizonyos ideig ment, még tartotta magát, és utána kezdett el elhalni az 1960-as években már teljesen minimumra csökkent a szivar, ami azt jelenti, hogy az 1900-as évek elején, azt hiszem, lehet, hogy hülyeséget mondok, de 1911-es, de a történelemben elmondtam nektek, hogy 1900-as évek elejé felmérésben 50 000 szivarsodró vagy szivargyár volt Amerikában, és ez a szám ez olyan szinten eltűnt, hogy az 1926-os felmérés alapján valami 50 000 cigarettasodrógyár volt Amerikában konkrétan. Tehát mondhatni, gondolom nem ugyanazok voltak, de gyakorlatilag egymás szinte cserélték. És Dani, még visszatérve a 90-es évek elejére, ugye nyilván a cigarettának a térhódítása az többek között annak is volt köszönhető, vagy annak is köszönhető, hogy ugye a háborúban egyrészt ugye az első világháború Alfred Darnell, nem tudom, több százezer pipát küldött a frontra, hogy legyen mivel elütni az időt a katonának, illetve ugye nyilván egy szivar tárolása az sokkal nehezebb volt mondjuk egy katona számára, mint mondjuk egy ilyen pici kis fémtokban, vagy akár egy konzervben tárolt cigarettának tehát ugye nyilván 930-as évek, ugye, amikor megjelent ez a kis alumíniumtubus, akkor is ugye a vasúthálózat kiépítésén dolgozó munkások, ugye akkor is már szerettek szivarozni, és nyilván azért, hogy a zsebben ne törjön össze a szivar, azért helyezték el. Tehát azt mondom, hogy ez teljesen logikus lépés volt, hogy a cigaretta, igazából a cigarettafogyasztás az hatványozottan többszörösére fog nőni a háborúk alatt, mert sokkal egyszerűbb volt, eleve a minőségre nem kellett annyira odafigyelni, sokkal egyszerűbb volt legyártani a cigarettát, mint hozzáteszem, abban az időben sokkal jobb minőségű dohányból készültek a cigaretták, mint jelen pillanatban. Én per pillanat 28. percben vagyok, tegnap a 30. percnél léptem pont bele, azt mondom, a második harmadba. Ez a szivar nyilván a méretéből adódólag ez 4,7-8-as hosszú. 124 mm. 124 mm, 4,7-8 inch hosszú. Inchben nem tudom, Danikám. És 50-es gyűrűmérettel. Ezt nyilván 3 részre osztjuk ezeket a szivarokat, nem úgy, mint például az előző 2 adással ezelőtt, mert közben már a hétfői adás az per pillanat, amikor már forgatjuk, az már fönt van a YouTube-on. Már láthatjátok, akkor inkább így mondom, hogy az elmúlt adást, hogyha megnézitek, akkor Noellával csináltunk egy túrt. Igen. Túrt Ausztriába, és természetesen Mohilla Máriával volt egy interjúnk, és az van benne. Geri még nem látta azért. Nem láttam, de meg fogom nézni. Pénteken Spoiler. Igen, egy kis spoiler, de hát nektek már nem spoiler, mert amikor ezt látjátok, akkor már fönt van, de a fiúknak spoiler, mert csináltunk egy nagy túrát Ausztriába, és Mária volt az, akinek igazából én számítottam arra, hogy benne lesz a műsorba, és benne lesz a Mohillába, és amikor benn volt, akkor egy 10 pár perces interjút sikerült vele csinálni. Az igen. És azt, hogyha akarjátok, akkor még mindenképpen ne felejtjétek el, hogyha szeretnétek azt, hogy Máriával legyen egy hosszabb interjú, akkor az előző adáshoz írjátok oda, hogy szeretnétek egy interjút, mert Mária azt mondta nekünk, hogy akár egy órás interjút is adna nekünk. Úgyhogy szeretném azt úgy összehozni, hogy tényleg egy nagyon jó kis felvezetése legyen. És természetesen én azt mondanám, hogy amit ő is elmondott, hogy világ legrégebb óta lévő szivarboltja az övé. 1600, és kinézek a Noellára, 1650 vagy 80-as évek óta meglévő szivarbolt az övé,
és ezt én úgy gondoltam, hogy Londonban van, de Londonban sincsen per pillanat, így utána nézve. Nincs. Nincsen, 1600-as évek óta lévő. A J.J. Fox a jelen pillanat talán még a Ők is 1780 vagy valami ilyesmi, Máriáék azok 1600-as évek, de az előző adást megnézitek, akkor ott elmondja az egészet. Szóval, hogy tudjátok, így nagyjából a műsor elkészítésénél, és így visszautalok a mostanira, mindig előző nap próbálok egy ugyanolyan szivart elszívni, és amikor ez a műsor lemegy, akkor szerintem pont ott ülök ugyanúgy a műsor előtt, ahogy ti is várjátok ezt a műsort. Én per pillanat ugyanezt a szivart szívom, és amikor tegnap elszívtuk, akkor nekem az volt a legérdekesebb része így a szivarozásnak, hogy a második harmadban, amikor belépett, akkor szintén vártam ezt a boomot. Mint hogyha ez olyan volt, és úgy jellemeztem tegnap a leírásomban, mint amikor összeismerkedsz egy csajjal, és elmondja neked azt, hogy mit fog csinálni rettentően az ágyba, és már üzengettek veled 2 hete, és te már föl vagy készülve, összejössz vele, és amikor ott volt az ágyba, akkor lefekszik az ágyra, és azt mondja, hogy azt csinálsz, amit akarsz. És így reggel találkozunk. Igen, és ez a második harmad, nekem ez pont az volt, hogy, kérem a kávét majd, igen. Hogy elkezdem szívni, és például ebben nincs annyi krém, mint amit tegnap szívtam, ebben inkább per pillanat, és nyilván erről a szivarról beszélünk, ebben ez a földes, bőrös íz, ami nagyon jellemző, most egy kis talán étcsokolád és kávé az, ami belépett, már a virágos ízeket nem érzem, azt már szinte teljesen ez a bőrös, földes íz az elnyomta, és ami nekem per pillanat előtör, inkább ez a kakaó, amiről tegnap is beszéltem, mint hogyha egy ilyen szimpla, édesítetlen kakaó lenne, de mégis, miután kifújom már a szivarnak a füstjét, mégis érzem azt az édességet a nyelvemen, ami nem annyira tolakodó, nem annyira erős, hogy bármilyen ízt is elnyomjon. Tehát az íz spektruma szerintem egy nagyon jó. Az ajkamon érzek egy, talán piros paprikát mondanám, amit per pillanat érzek, és kifújva talán egy enyhe fehér borst még így, ami nem bántó abszolút, és nem tolakodó. Nyilván a cédrusosság az megvan a teljes szivarban, de az gyakorlatilag inkább egy olyan, mint amikor felhívod a haverodat, hogy mi a helyzet veled igazából, és nem a barátodat, mind akire vágysz, tehát így bejelentkezett a haverod az, hogy még él ez a cédrus per pillanat. És nem tudom, én szeretem a szivart úgy kezelni, mint hogyha egy haver lenne, egy barát lenne, egy nem is tudom, az, aki neked segít per pillanat megtalálni saját magadat, mert hogy a szivarnak szerintem a legfontosabb része az én idő, illetve az én időnek a megkoronázása és felvirágoztatása. Így van. És per pillanat én azt mondom, hogy még mindig abban a csalódottságban vagyok, amit per pillanat olvastam a szivarról, és most lehet, hogy eltérő véleményünk lesz a szivarról per pillanat, mert valamiért bennem maradtak ezek a review-ok, amiben szinte mondhatni azt, de a Ramon Alon ezt térden állva leszopták, és ezt máshogy nem tudnám mondani. Ezt most így, nem tudom, hogy valaha ezt, soha nem gondoltam, hogy én ezt fogom mondani, de ez pedig ebből a batchből már szívtunk több szálat. Tehát ugye ez nem tudom hány szálat hozott a Tomi annak idején, nem tudom, 10 pár szálat, Balázs, hogy mennyi volt ebből a Ramonból. Egytől egyig, amelyeket megkóstoltunk, és legtöbbet így közösen szívtuk el, mindegyik fantasztikus volt. Tehát ugye tehát ugye tényleg mikor több szivart kóstoltunk, és akkor ott a Ramon kóstold meg. Tehát a tegnapi NO3, amit a Bazsa gyújtott meg, hát az tényleg annyira zamatos, tehát ez tényleg ez, amikor így egyszerűen így megkóstolod a szivart, beleszívsz, még belepöffentesz, és tényleg így felrobban a szádba, egy ilyen ízorgia. Ez a szivar, és ezért, és most lehet, hogy a nem tudom, a hőmérséklet, nem tudom, a csillagok állása, vagy nem tudom, minek köszönhető, nem kiemelkedő most ez a szivar, tehát én meglepődtem, most én számból ilyet hallani, hogy egy Ramon Allonesra, hogy ez nem egy csoda. És tegyük hozzá, hogy én például azt a dobozt tartom izgalmasnak, de igen. Mondjuk én még az elején tartok, Dani, te lehet, hogy ez változni fog, és most nem nyilván azért, mert számba adta, tehát hogy most én is ez elvárás, hogy akkor én is most azt mondom, hogy a szivar az nem kiemelkedő, de itt mindig úgy vonjuk véleményt, hogy különálló véleményt akarunk. Abszolút, meg nem fogom, nyilván nem elvárt az, hogy én most nem tudom, egy szivart lehúzzak, vagy éppen le vagy felpontozzak, tehát ez nem ez a Ebből a dobozból a nagy részét szinte Noella és én szívtuk el, sőt, szinte 99%-ban igen, hogy így mondjam, bár pont nem osztható.
de semmi baj. Szóval a legnagyobb részét mi szívtuk el, és mindegyik egy olyan volt, amire azt mondtam, hogy Jézus, Atya, Úristen. Tehát mindegyik jó volt? Mindegyik nagyon jó volt. És a tegnapi nem volt az, és ma per pillanat szintén nem az, pedig aztán nem vagyok covidos. Meg nem is arra, Dani, te ugyanabból a dobozból, igen. Tehát ugyanabban a dobozban igazából pihentek azok a szivarok, de mindegyik, amelyeket elszívtad korábban. Nem tudom, egy nagyon-nagyon érdekes, de mondjuk kicsit akkor azért még térjünk vissza a márkához, illetve nagyon különleges kiadásokhoz. Nem tudom, te így a megemlítette a Balázs, amit megkért minket. Ez a kötelező, de Dani ezt mindig azért csinálja, hogy igen. Észreveszem el, tehát ez egy teszt. A leesés nem vettem észre. A 36. percnél van. Ezt is írjuk, Dani, igen. És várjál. Centire. Tehát 7. centiméternél. 7. centi, oké, tehát azt mondja, hogy 124, tehát körülbelül akkor egy olyan 5 centi 4 milliméter után pottyant le, tehát 54 milliméter után pottyant le. Én lehamuzok, tehát igazából én azért is hamuzok le, hogy ne kell saját magamnak sárgalapot adni, Dani. Ne a félelmeiddel törődj, Obi-Wan. Figyelmedet a jelen kösse le, arra összpontosíts. Yoda mester arra tanított, hogy ügyeljek a jövőre. De azt ne a jelen rovására tedd. Az áramló erőre figyelj, ifjú Padawan. Értem, mester. Visszatérve a Balázs is megemlítette a 2020-as Sir Henry kiadást, ami ugye a német piac számára készült, és azt hiszem, hogy Henry Willigernek a tiszteletére 90. évfordulóra kiadott nagyon-nagyon különleges szivar. Szerintem azt is volt szerencsém megkóstolni, kiváló darab volt, de hozzáteszem, hogy a 2015-ös, azt hiszem az volt várj, mindjárt föl is írtam őket, ugye volt, tehát az Alones Extra, az a 2011-es, amit meséltem, hogy azzal a klasszikus, nagyon régi fehér-zöld címkével, illetve Bendel volt ellátva, illetve amit már szintén említettem, ugye ez a második epizódban, hogy a Petit Bellicose, ami 2012-es UK kiadás volt, tehát ugye ez egy regionális kiadás volt, és egy fantasztikus szivar, abból még mindig egy darab pihen az eredeti dobozában. És ami nagyon-nagyon különleges, hogy tehát a német piac számára készült egy 2014-ben szinte regionális kiadás, egy 898-as széria, ami ebben a klasszikus kis lakkozott dobozban helyezkedett, illetve helyeztek el 25 darab, ugye ez a Dahlia, vagy pedig a Lonsdale méret, ami 43x170, tehát 170-17 cm hosszú. Kiváló, tehát az is egy fantasztikus, abból is több szálat volt szerencsém megkóstolni, illetve elszívni. De ami a legkülönlegesebb, ugye ezt meséltem, hogy ez a Britannicus Extra méret, ami egy ilyen perfecto, és igazából talán ez volt az első Ramona szivar, aminél alkalmazták ezt a nagyon különleges, tulajdonképpen a fejének különleges kiadását, ez a Cabezza Tumbada, ez a Drophead tulajdonképpen kiadás. És az összes regionális és limitált szériás Ramona szivar is nagyon-nagyon, tehát egytől egyik kiváló volt. Egyébként érdekes, mert a szivar, tehát gondolom tehát a Balázs is nagyon-nagyon jól tárolja a szivarokat, tehát mindig is mondtam neki, hogy Balázs tényleg így le a kalappal, tehát nagyon-nagyon boldogok lehetnek a szivarszekrényben, mert egytől egyig mindegy kiváló állapotban van. Amikor voltam Balázsnak is megnéztem, és tényleg csak annyit kellett, hogy kinyitottam, nagyon jó volt ez a kellemes cédrus illat, ugye nyilván a dohányi illattal keveredve. Nála voltam, akkor annyira boldogok voltak a szivarok, hogy így ugráltak egymással, a fesztivál volt. Persze, tényleg le a kalappal, szép munka Balázs. There are no two words in the English language more harmful than good job. Nagyon jó állapotban vannak a szivarok. Amúgy a szivarod is tökéletes állapotban van, tehát nem találok semmi olyan kiemelkedő, vagy ilyen nagyon könnyen észrevehető hibát, ami arra engedne következtetni, vagy ami miatt esetleg nem lenne a szivar annyira, nem okozna akkora nagy élményt. De nem annyira kiemelkedő. Hadd kérdezzem már meg, hogy ízváltozás lehet-e a szivarban akkor, hogyha rajta van a hamu, vagy hogyha nincs rajta a hamu? Hát én szerintem, legalábbis amit én megfigyeltem, hogy a hamunak a szerepe, tehát hogyha mondjuk azt mondom, hogy van rajta egy ilyen fél 1 centis kis hamu, az elsősorban ugye temperálja az égés, tehát sokkal egyenletesebben ég a szivar. Tehát ugye nyilván az egy ilyen, nem azt mondom, hogy hűti a szivar, de kvázi egy ilyen azt szokták mondani pedig? De igazából hűti, ez egy radiátorként működik, tehát ugye a meleg, tehát a nagyon magas hőmérséklet az igazából egy nagyobb felületen tud tulajdonképpen így
nyilván nem kipárolog, de még nagyon felülettel érintkezik, ugye amikor a hideg légtömeg találkozik a meleg légtömeg, akkor sokkal könnyebben ugye lehűl a szivar, ezáltal temperálja, illetve azt mondom, hogy kiegyenlíti a szivarnak az égését, hogy ízben okoz-e változást, azt annyira nem. Tehát nagyon érdekes. És az enyémnek ilyen sötét a hamuja, tehát ilyen, tiédnek inkább ilyen fehér, az enyémnek ilyen sötét, fekete foltokkal, sőt ez inkább nem is azt mondom, hogy ez nem is fehér, hanem ez inkább ilyen barnás. Aha. Ez ilyen barnás, érdekes. Látod, hogy tiéd az jóval fehéren. Az is lehet, hogy a Balázs átcímkézte és adott nekem. ezért volt 13:40, mi? Jó van. Azt tegyük hozzá, hogy a tegnapi Ramon No 3 mellett volt ugyanúgy ez eltéve, ugye az ugyanabban az acskóban volt, ugyanolyan bovedával, és ez mégis annyira kiemelkedő, sajnálom nekem ponyva, úgyhogy... Nekünk adta a selejtet. Ez a kubai lottó. Igen, de ez egyébként most vicces hangzik, de valóban igen, ez előfordult már, sőt, amikor például a kubai szívókat, ezt is már talán meséltem, hogy amikor vakkóstolás volt, annak idején készültünk ilyen a UK, sajnos nem tudtam elmenni, mert arcgyulást kaptam a UK Hában a Sommelier Competitionre, akkor kaptunk a Hunters & Frank-tól, nem tudom, minden héten volt, hogy 2, volt, hogy 3, volt, hogy 4 szivart, ugyanaz a méret, csak egy szám volt rajta, és akkor ugye próbáltuk, ugye volt egy kis papír, és akkor próbáld meg, hogy mondták, hogy nem kell az egész szivart elszívni, szívd mondjuk az első egyharmát, és akkor mondd meg, hogy körülbelül mi volt. És én ebben nagyon-nagyon jó voltam, tehát általában mindig én találtam, hogy milyen szivart, de volt olyan, hogy a Pollára nyágát, azt gondoltuk, hogy ez a Bolivárnak a Petit Coronája, és így tovább. Tehát ugye ezért volt fontos az, hogyha mondjuk hogy kóstolsz egy szivart, akkor ugyanabból a dobozból vedd ki. Ugye megnézed a factory kódot, megfordítod a dobozt, ugye ezt majd Dani biztos be fogja vágni, és erről is majd később fogunk mesélni, mert ugye hogyan lehet mondjuk felismerni, szerintem ez egy nagyon jó kis téma lesz a jövőben, közeljövőben, hogy amikor ugye megnézzük a szivarnak a dobozát, akkor ugye látjuk rajta. Egyébként ez mostanában, ez körülbelül ilyen 2 éve láttam először olyat, hogy tehát az Egyesült Királyságban soha nem láttam olyan dobozt, amin kétszer volt rányomtatva az, hogy mondjuk Habanos, Echoi Mano, Totalmente Mano, tehát bocsánat, Echoi Cuba, és ugye rajta van az első felső 3 betű, az igazából az a factory code, tehát hogy ki lehet találni, vagy van igazából egy lista, ezeket mindig változtatják, hogy melyik gyárban készült, és akkor ott van 2022. november. Az enyémben pedig UBE 2023. június, ugye, tehát az is érdekes, hogy ezeket ugye valószínűleg elcsúszott a nyomdában, ugye, mert ez egy cédrus lapra van igazából rányomva, ez egy hot stamp, tehát hogy ez ilyen felmelegített tulajdonképpen, ez úgy beleégetik a doboznak az aljába, illetve magába a cédrusba. De majd kitérünk erre is, hogy hogyan lehet felismerni a dobozokat, ugye nyilván ez az ilyen, nem tudom, 80-as évek előtt készült dobozoknál, 85 előtt készült dobozoknál ez nagyon-nagyon nehéz, de vannak ilyen különböző kis árulkodók, ami alapján be lehet lőni, hogy körülbelül melyik évben vagy évtizednek az elején, közepén készült a szivar, de egy ilyen vakkóstolásnál, amikor tényleg akkor fontos az, hogy ugyanabból a batchből. Akkor hadd jöjjek én neked egy kis meglepetéssel. Nem mondom, hogy mire hasonlítani, de megkóstolom. Kóstolja meg. Étcsokoládéban, kávéban. Ez kávéban. Egy ilyen még egyet szerintem, és utána próbáld meg a szivart. Ez nagyon finom. Ez ilyen függőséget okoz. Lealapok bele egy darabot, milyen finom. Függőséget okoz. A szivar az nem elég. Nem, ez a durvább része. Vannak olyan barátaim, akik megjönnek hozzánk, és így Noella kirakja ezt a kávébabos étcsokoládét. Határozottan jobb íze van a szivarnak, Dani. És már vannak olyan, például Kirinkó Geri barátom, tegnap előtt ott volt nálunk, Noella kirakta, azt mondta, tesó, én ebből nem eszek. Ezt elkezdem, nincsen vége. Vidd innen. Hát igen. Na most egyébként eleve jobb íze van a szivarnak, tehát nem hiszem, hogy csak is kizárólag a nyúlbogyónak köszönhető, de egyébként érzek benne egy kis citrusosságot, nagyon-nagyon kellemes. Így már és igen. határozottan jobb íze van a szivarnak, de az első egyharmad nem volt egyáltalán izgalmas. A kávéban meglepően nyilván egy kicsit... Egy sikú volt a szivar, ami nem jellemző egy kicsit lemossa az ízérzékelést,
Nyilván, hogy a 2-vel ezelőtti adásban el is mondtuk, hogy minden, amit hozzáfogyasztunk, az vagy kiemeli bizonyos ízeket, és bizonyos ízeket pedig eltompít. A kávé az, amelyik egy kicsit ilyen, mint amikor a parfümboltban is megszagolod a kávét, egy picit leegyszerűsíti, és itt főleg az orrban lévő ízérzékelés fogja leegyszerűsíteni, illetve lemosni. Én most per pillanat, ha megengeded, a 45. percben vagyok, így a kávéba után már érzem a citrusosságot, ami nagyon kellemes. Érzem azt a nagyon kicsi krémet benne. A per pillanat, ami nekem szintén emiatt egy kicsit háttérbe szorult, már nem érzem olyan erősen a bőrt és a földet, viszont nagyon kijött az az íze, az a cédrusnak az az íze, ami alapjában véve benne van a szivarban. Mellette természetesen az a megbúvó kis vaníliás édes íz az szintén előtérbe helyeződik. Mondhatnám azt, mint hogyha talán egy kicsit azt érzem, én nagyon szeretem a szicíliai kávét, abban citromhéj vagy narancshéj van benne, és mindig úgy szoktam inni, hogyha megyünk egy bizonyos kávézóba, itt nem akarok reklámozni természetesen, mindig azt szoktam inni, és az rettentően, azt hiszem pont a szicíliai kávét szoktam inni, és az mindig annyira jól kihozza az ízeket, ez a citrusosság benne a kávéba, és itt is érzem azt a kávéízt, érzem azt, nyilván ez eddig is megvolt, és ezért is akartam letesztelni ezzel, mert ez egy kicsit ilyen homogenitást ad a szivarnak, ami alapjában véve a homogenitás, ugyebár azt szoktuk mondani, hogy a szivarnak az hibája, de gyakorlatilag most per pillanat inkább előnyére válik ebbe, és nyilván ez csak per pillanatnyi ízérzékelésem, és talán még mindig megvan ez a virágos, enyhe virágos íz. Itt a közepénél én per pillanat, ahogy az előbb is mondtuk, és újra előveszek a kis tollamat, és le is mérjük, én per pillanat 5,4 centinél vagyok, és a 46. percében. Te egy kicsit szerintem hosszabb, hogyha egyébként akartam kérdezni, hogy neked a szivarnak így a szellés az egyébként milyen? Tehát könnyen szerel, könnyen átjön rajta a levegő? Könnyen jön át. Én nagyon sokat olvastam erről, ami nagyon érdekes, és ezt meg akartam mindenképpen említeni. 2015-ben a Cigar Aficionado értékelése szerint ez 96 pontot kapott, viszont ami az érdekessége, az pedig az, hogy azt föl is írtam, hogy 2021-ben viszont csak 84 pontot kapott, ez mindig az akkori csak általában több szivart szívnak el, ugye, tehát nem egy szivart. Minden évben elszívják ezt a szivart, és akkor értékelik a pontot, viszont azt nagyon fontos megemlíteni, hogy mindig az előző évi dobozból próbálnak, tehát a 2021 az azt jelenti, hogy 2020-as kiadásból próbálták, azt csak 84 pontra értékelték, még 2015-ben a 2014-es termést értékelték, és az 96 pontot kapott, és ami nagyon érdekes még benne, hogy elkezdtem összeírni az első 6 szivarokat így évről évre, és például sehol nem jelenik meg a Ramon Alone-nak a jelenléte. Másik, például a Cigar Journal-ben abszolútban véve nincsen az első 6 között, és a Cigar Aficionado-ban is csak ebben az egy évben jelenik meg per pillanat, és ha meg átlagot nézzünk, mert megnéztem minden évben, hogy hány pontot kapott, gyakorlatilag inkább ez a 88 és 94 között van, legnagyobb részben, de hát ahogy beszéltük, azért a pontozás az nem olyan, mint mi nem mondhatnám azt, hogy a mi pontozásunk lesz az este eredeti, erre a szivarra nézve természetesen. Egyébként, hogyha megnéztek a Habanos eszének, tehát a hivatalos Habanos weboldalt, akkor ugye ott kategorizálnak a szivarok, tehát vannak ezek a speciality-k, akkor vannak, ez például egy value brand, tehát ugye erre azt mondják, hogy Ramon ez egy nagyon jó értékarányú szivar, márka, viszont tehát most, hogyha nyilván az érdekes, hogy tehát nagyon kevés helyen tesznek említést a Ramon szivarról, tehát ugye nem egy olyan szivar, amit mindig meg akarnak kóstolni, és alig várják a megfelelő pillanatot, hogy kezükbe vehessék, illetve megjutassanak egy Ramon szivart. Hozzáteszem, kint az első királyságban ez a Ramon szivarokat nagyon-nagyon kedvelték, még azok is, akiknek hatalmas szivarkészletük van, tényleg megengedhetik maguknak, hogy behigéket szívjanak nap mint nap, illetve mondjuk ilyen különleges kiadásokat.
és ők is tényleg a Ramon Iones, és főleg a Gigantes, ugye a Double Corona méret, a Prominente, azokat mindig nagyon nagy becsben tartják. Tehát ez egy ilyen, én erre is azt mondom, hogy ez is egy ilyen connoisseur choice, olyan szivar, amit tényleg így a nagyon, úgymond, nem egy jó analógia, de ilyen whitefülű szivarkedvelők keresnek. Viszont nem gyártják nagyon nagy mennyiségben. Nem gyártják nagy mennyiségben. Azt hiszem évenként ilyen 2 millió darabot nem is lehet mindenhol kapni a Ramon Iones-t. Ugye nyilván az Iones Special Selected a legkönnyebben fellelhető Ramon Iones szivar. És Magyarországon nem kapható, azt mindenképpen el kell mondani. Körülbelül per pillanatnyiára a fiúk azt mondták, hogy ilyen 18 euró környékén van. Én, hogyha ezt megnézem, ezt a dobozt én 2023. októberében vettem, és ezt Cipruson vettem per pillanat a repülőtéren. Már akkor elkezdtek a repülőtéren kifogyatkozni azok a szivarok, amik vannak. Én 330 euróért vettem a 25 darabot, ami azt jelenti, hogy 13,6 euróért vettem. Hát az egy nagyon-nagyon jó ár, igen. Ez Luxemburgban ez 13 euró 40 volt, ami egy elég. Azt mondom, hogy tehát nyilván, hogy felmentek a kubai szivaroknak az ára, de azért 13,40 azt azért mondom, hogy ez a mai napig egy nagyon-nagyon jó ár-érték-arányú szivar, tehát ugye nyilván nem joggal tartozik, vagy joggal mondják róla azt, hogy ez a value brandeknek az egyike. És tényleg így nagyon érdekes, mert sokkal hogy mondjam, ilyen grandiózusabb élményre számítottam, de természetesen ez nem azt jelenti, hogy a szívor, amit éppen most kóstolok, az nem kiváló darab. Amit már mondtam korábban, azon nagyon meglepődtem, vagy most meglepődök azon, hogy nem olyan, mint mondjuk egy hét vagy 2 héttel ezelőtt szívtuk, pedig ugyanaz a batch, ugyanúgy volt tárolva, tehát nem hiszem, hogy Németországban például 2001. február 12-e óta lehet kapni, az is egy ilyen tök érdekes. És nem tudom, azt tudod-e, hogy mióta él a Special Selected, mióta van a Ramon Iones? 75-ben lett hivatalosan része a portfóliónak, de ugye maga a szivar az már 30-as években megszületett, vagy 40-es években, és ugye? tudja, hol szeret a cápa. És gyakorlatilag így van, 1930-ban alapították meg a Special Selected-et, de akkor még nem ennek nevezték, nagyjáboli méretet, és akkor se pontosan ez volt a mérete. Pár millis eltérések voltak benne, gyakorlatilag itt az átmérőben volt, azt hiszem 46-os volt, hogyha nem akarok hazudni, de lehet, hogy meg hülyeséget mondani, de hogy az átmérőben volt probléma, és 1975-ben alapították meg, és 80 óta lehet kapni nagy mértékben, mert akkor még nem kezdték el olyan nagy mértékben gyártani, és 1980-ban kezdték el nagy mennyiségben gyártani, és talán lehet azt mondani, hogy tényleg a legjobban hozzáférhető szivar 1980 óta a Ramon Iones. Hát érdekes, hogy a három, ugye most leszámítva a 2023-ban ugye kiadott NO3-ban, de hogy a Small Club is, a Gigantes, illetve a Special Selected is 1975 és 80 között ugye akkor került be a Ramon Ionesnek a portfóliójába. Egyébként a portfólió, ha megnéztek, van egy nagyon jó, tehát nagyon fontos részleteket tartalmazó oldal, illetve egy olyan oldal, ezt úgy hívják, hogy Cuban Cigar Website, ahol feltüntetik a régi bandeket, a gyűrűket, ugye az összes kiadás, amit a speciális kiadás, különböző kis regionális kiadások, limitált szériás szivarok, a Habanos Fesztiválra készült különleges kiadások is fel vannak tüntetve, és ha megnéztek, egyébként a Ramon Iones, ez legtöbb kubai szivarmárkáról elmondható, hogy gyártottak gépi sodrású és kézi sodrású szivarokat is. Tehát ugye ez 2002-től már nem lehet, igen, és ha megnézitek a honlapot, akkor nagyon-nagyon sok olyan méret is fel van tüntetve, amik abban az időben nagyon népszerűek voltak, nagyon sok szivart már abban az időben is celofánban sodortak, most igazából így azt mondom, hogy 50-60 évvel ezelőtt is már csomagoltak celofánba szivarokat, illetve ezek a vékony méretek voltak legnépszerűbbek. Ja, és volt ezt fel is írtam, nem tudom, hogy hallottál-e már, Dani, a Rodolfo szivarméretről, vagy a Rodolfóról hallottál-e, mert ugye a legvastagabb piramides, tehát az a ugye sima kis figurádó, az a jelen pillanatban, hogyha jól tudom, akkor az a Cohiba Pyramides Extra, ugye, ami egy 54-es... Nem a magyar Rodolfóról kaptam. Nem, a 54-es gyűrűméret és 160 mm, tehát 16 cm, ez egy hatalmas nagy piramides, tehát ez ilyen double Pyramides Extra, ez így is hívja ugye a Vitola de Galera, Vitola de Sale, de ugyanaz Pyramides Extra. És a Rodolfo szivar méret, az pedig volt, és nem, arra az a baj, hogy nem emlékszem, tehát ez biztos, hogy nem a Ramon Iones volt, de a Rodolfo méret, az pedig 54-es gyűrűméret és 18 cm, ez egy hatalmas nagy. És ugye a Ramon Iones kiadott egy regionális kiadást, hogyha mindjárt nézem, akkor
egészen pontosan. Igen, az a Super Ramonnak hívták, és az a kanadai piacra készült 2011-ben. És az igazából egy Rodolfo méret volt. Tehát el tudod képzelni, hogy 18 cm hosszú, mint mondjuk egy Double Corona, csak jóval vastagabb, tehát nem 49 és 54-es gyűrűméret, tehát hatalmas, tehát grandiózus szivar. Másik, ami szerintem még mindenképpen meg kell említenünk, az pedig a 1960-as években lévő szétválása a Ramon Alonnak. Ugyebár utána számhatja minden igaz, most nagyon finom, bocs. Jamaikára költöztek, jamaikai dohányok voltak, ha minden igaz, de ezt lehet, hogy hülyeséget mondok, majd kijavítasz. És utána Hondurasba ment az amerikai piacra gyártott Ramon Alon, akkor meg Cifuenteszék voltak a tulajdonosai. Hát akkor már 1927-től már ugye a Cifuentes Pego ICA-nak volt a tulajdonában a szivarmárka. A Cifuenteszék akkor vásárolták meg a General Cigárt, ugye az amerikai disztribútor, ők forgalmazzák a legtöbb, igen, nem kubai. És most elméletileg, hogyha jól tudom, a General Cigars az a Swedish cigar. Az egyik legnagyobb, szinte az egyik legnagyobb ilyen, egyik legnagyobb dohányipari koncern, ugye igen, a Scandinavian Tobacco, azt hiszem, igen. De hogy annak a tulajdonában van per pillanat, ha minden igaz, és nagyon akkor, amikor ünnepelték a Ramon Alonnak a 150. évfordulóját, akkor például meghívták azt hiszem az öreg Cifuentes, de ő már nem ment el hogy így mondjam, az ünnepségre, viszont gyakorlatilag ott volt mind a General Cigarnak a képviselői, és ott voltak az újabb képviselői vagy a kubai piacnak a képviselőiből, és teljesen máshogy volt a költöző, az volt a legérdekesebb része. Az amerikai piacra gyártott, vagy az amerikai piac képviselői azok nagyon elegánsan mentek, még a kubai piac képviselői pedig egy kicsit ilyen lezserebb, elegánsabb öltözékben mentek oda akkor, amikor ezt ünnepelték, és az is érdekes volt, hogy miután az ünnepség elkezdődött, és meg volt a kötelező része, utána este például, nem akarok hülyeséget mondani, hogy melyik részre mentek átmentek egy... Lehet, hogy hülyeséget mondok megint, de most így próbálok csak visszaemlékezni a tegnap olvasottakra. Átmentek egy ilyen Vidám Park-szerű részbe a Generalsnak a képviselői, és a kubai képviselők azok pedig ott maradtak a helyszínen. Úgyhogy nincs annyira nagy közösködés, nincs annyira nagy egybeforrás a kettő cég között, mondjuk így. Persze, és hadd meséljek egy nagyon kellemetlen történetet, amikor kint voltunk 2018 februárjában Kubában, igazán márciusban 5-én mentünk, ha jól emlékszem. Ugye ez volt a következő, ugye a Habanos Fesztivált követő hét, amikor ugye már hivatalosan megtörténik a levelek betakarítása, és elmentünk a Habanos SC-nek a főhadiszállására. Hatalmas nagy épület, és ugye nyilván én tudtam, meg hát eleve, hogyha elmész, és tényleg így lehetőséggel adódik arra, hogy találkozza a Habanos SC Vice Chairmanével, akkor ő a második legfontosabb ember volt akkor, most már egyébként nem ő a Vice Chairman, de abban az időben 18-ban ő volt, sajnos nem emlékszem az úrnak a nevére, viszont bementünk, ugye körülbelül mentünk egy ilyen 10-12-en, és voltak olyan kollégák, ugye mindannyian Londonban utaztunk, repültünk Kubába, és ezt nem akartam elhinni, bemegyünk, én akkor is nadrág, szép kis mokaszín, volt rajtam egy ing, de nyilván nyáriasan voltam öltözve, de azért azt mondom, hogy sportosan, elegánsan voltam felöltözve, és ugye bementünk a főbejáraton, akkor fel kellett menni, nem tudom hányadik emeletre, akkor ott több folyosó volt, tehát ugye volt az a középső tulaj, akkor voltak a liftaknák, és akkor jobbra-balra a folyosó, és akkor megjelenik az úr, aki egyébként ő is egy kis, nem tudom, kis csinóban volt, egy ing volt rajta, de tudod, hogy Kubában azért ugye annyira nem szeretik annyira a pompát a kubaiak, és ugye nem tudott angolul, tehát beszélt angol, de volt egy tolmácsunk, és képzeld el, hogy ugye mi vártunk arra, hogy bemegyünk a konferenciaterembe, tehát ahol le tudunk ülni, tehát 10-15-en, és képzeld el, hogy ugye láttam, hogy így elkezdjen furcsán nézni a Vice Chairman, és akkor így végignéz így a csapaton, és akkor szól annak a hölgynek, aki szerintem a titkára volt, egyben a tolmács is, és képzeld el, Dani, hogy annyira megsértődött azon, és ezt meg is mondta, ezt lefordította a hölgy, de én meg ott álltam, és így mondtam a többinek a srácok, hogy nem lettek ennyire amatőrök, ugyan ők papucsban, rövid nadrág, póló, így jöttek igazából, így léptek be az épületbe,
És azt mondta a vice chairman, hogy mivel így öltöztek fel, tisztelt a kivételnek, ezért nem itt fogunk beszélgetni, hanem át kellett mennünk a szemben lévő hotelnek az aulájába, és ott beszélgettünk vele 1,5 órán keresztül, képzeld el. Tehát a srácok, akik ugye én fel voltam rendesen öltözve, azért páran fel voltak öltözve, és azt mondta, hogy arra, hogy ide jöttök a Habanos eszének a központjába, rövid nadrágban, meg strandpapucsba, tényleg, és így képzeld, át kellett mennünk. Tehát a mai napig nem tudjuk, hogy néz ki egyébként a konferencia room a Habanos eszé főhadiszállásán. Nagyon-nagyon kellemetlen volt. És ugye, és a Hunter St. Franconak az egyik, ő már volt ott többször, de ő is papucsban jelent meg. Tudnia kellett volna, hogy ez nem a megfelelő öltözet. Aha, hát ez volt a... Én közben, amíg beszéltem, addig értékeltem a szivart, mert én már beleléptem az utolsó felébe, az utolsó harmadába. És ha megengeded, akkor gyorsan én ezt el is tüntetem előled. Nem nézek oda belül. És maximum a legvégét még megvárom, és maximum javítok rajta, de hát, nagyjából nekem már megvan. Azt már tudom, hogy hány pontot nem fog kapni, azt már tudom. Tehát ugye a legutóbb a numero 1-nak a lámbászalóriát kóstoltuk, ami tényleg egy elképesztően ízletes zamatos szivar. És ugye zamatos, amikor azt mondtam többször is, hogy amikor azt mondom egy szivarra, hogy tényleg jó szivar a számára mindig zamatos, meg általában a Ramona Inőszek is egy kilóig zamatosak. A Partagas D4-es is zamatos. Ugye itt a kis, nem tudom, a kis tagjaink zöme nagyon kedveli a Partagasnak a D4-esét, tényleg az egy, azt mondom, az is egy ilyen benchmark szivar, tehát főleg érdekes, hogy ez nem a reklámhely, és most nem a Magyarországra igazából nem tudom, küldött exportált szivaroknak a minőségét próbálom meg így kritizálni, de azért a külföldről beszerzett kubai szivarok zöme az, tehát azt mondom, hogy egy nagyon ritkán fordul elő, hogyha még egy külföldön és tényleg megbízható forrásról beszerzett kubai szivar nem működik megfelelően, tehát nem tudom, nincs jól, nagyon puha, tehát ilyen nem raktak bele elég levelet, és nagyon érdekes, hogy ez igazából egy, nem tudom ez minek köszönhető, tehát most kicsit meg vagyok teljesen lepődve azon, hogy nem azt kapom a Ramones Special Selected-től, amit előtte már nem tudom 10 alkalom, tehát azt legutóbbi 10 alkalom akkor elszívott, vagy legutóbbi 10 Ramones Special Selected-ből 9,5 fantasztikus volt, mondjuk legyen ez a 11., de ez nem tartozik bele abba a kis elit csoportba, de... Én per pillanat a 3,5 kubai szivar, tehát 3,5 centinél vagyok. Itt már elkezdett melegedni a szivar, és amit mindenképpen szerintem meg kell említenünk, az a része, hogy ennél a szivarnál én igazából azt érzem a legerősebbnek, és talán a legjobban afficionádot kívánó részének, hogy meg kell érezni, hogy ezt a szivart milyen erősséggel, illetve milyen gyorsasággal lehet szívni. Én tegnap például beleestem abba a hibába, amikor kóstoltam, hogy nekem is 3-szor elaludt a szivar, és próbáltam nagyon lassan szívni, és próbáltam nagyon, nagyon átérezni az ízeket. És ugyebár, ahogy beszéltük, hogyha édességet akarsz érezni, akkor mindig csak kicsit szívsz vele, mindig próbálod kicsit lassítani az akkor mindig lesz édes lecsengése, így van. Viszont nagyon sokszor elaludt, és nem volt olyan jó az égése, a hamu az teljesen szétesett. Még most per pillanat én nem mondanám azt, hogy nagyon kemény a hamuja, talán erre azt mondanám, hogy ezért talán egy kicsi negatív pontot kaphat, hogy nem annyira szép és nem annyira erős a hamu per pillanat, amit hogyha meg is nézzünk per pillanat, amit mondjuk nem a földre dobtam, vagy földre ejtettem, de gyakorlatilag, hogyha megnézzük a hamut, akkor láthatjuk, hogy kicsit szétesős, és mégis azért van, ami egyben maradt hamu. Gyakorlatilag, hogyha megnézzük neked is, nekem is. Nagyon érdekes. Nekem is per pillanat. Nagyon felpúlt a szivarom, itt van is benne egy kis lyuk. Igen, nekem is. Hát ugye nem lyuk, hanem itt látod, hogy megnézed, és itt van egy pici kis... Itt még kemény, jó, nyilván ez azért is, mert ugye már ég a levél, vagy hát már izzik a levél, de itt van bent egy lyuk. Aha, érdekes. Nekem is, hogyha megnézzük, akkor nekem meg itt van bent. Visszaküldjük a feladónak. Gabi homlokán kell lenni. Nem.
Jó, de Ez megint nyilván azt kell tudnotok nektek is, hogy Kuba az nem annyira jó minőségi követelményeket. Számból vetted ki a szót, Dani, erre is van egy nagyon érdekes kis történetem. Mert gyakorlatilag, hogyha azt nézzük, és a Cifuentes azt mondta el például ezt, hogy akkor, amikor ők Jamaikába vándoroltattak egy csomó szivarmárkát, akkor sokkal jobb minőséget kaptak, és már Jamaikába sajnos most már nem gyártanak szivarokat, és ezt Cifuentes elmondta, hogy nagyon sajnálja, mert ott nagyon jó szivarok és nagyon jó minőségi követelmények voltak, és máig is nagyon hiányzik neki a Jamaikába lévő ízeknek a világa, mert ott annyira jó minőségű borítólevelet csináltak, hogy azt az édességi érzetet megadta, és a makanúdót emelte ki. Macanudo az ugye eredetileg egy jamaikai szivarmárka, igen. Így van, a makanúdót emelte ki, hogy akkor, amikor ő megvásárolta a makanúdót, akkor abszolútban véve nulla volt a szivarnak a reklámja, és nulla volt szinte az eladása, és ők húzták föl a makanúdot, és 96-ban nyilván, akkor amikor az interjú készült, akkor szinte a legerősebb szivar volt Amerikában, és a legvásároltabb szivar volt a makanúdó, és ő nagyon nagy batchben tartotta, és nagyon-nagyon nagy mellel mesélte el, hogy a makanúdót azt ők húzták föl teljesen, és ők voltak azok, akik teljesen... Nulláról felépítették a szivar, egy régi szivarmárkát, ugye régi szivarmárkáról beszélünk. És érdekes, hogy a minőség, tehát a quality control, minőség ellenőrzés, az, és ugye ezt is például, amikor most megint visszatérek a 84-es Monte Cristóra, amit közösen, illetve akkor nem volt, de akkor te is megkóstoltad, és hogy az a később, mint a később, de ugye igen, de itt voltál, és hogy a lényeg az, hogy hogy abban az időben ugye az 1-től 1-ig pedig az egy olyan formátum, ugye ez a Laguito 1-es méret, amit nagyon könnyű elrontani. Ugye nagyon vékony a szivar, tehát ugye ott nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy mekkora nyomást használ, illetve hogyan komponálja meg, illetve hogyan rendezi a leveleket a torszedor, és 1-től 1-ig mindegyik kiváló volt. Tehát ez vékony formátum, és amelyiket eddig elszívtunk, ebből a dobozból nem 8 vagy 9 szállat kóstoltuk eddig, meg mindegyik tökéletes volt, de ugye ez elmondható a 80-as, 90-es évek előtt készült szivarok zömére. És mikor kint voltunk a La Corona gyárban, ugye az egyik legnagyobb szivargyár Kubában, ha jól tudom 750 szivarsódó dolgozik ott, és végigvezettek minket a gyáron, néztük a folyamatokat, és akkor elmentünk a Quality Control Room, ott bent ült két kubai hölgy, ott nagyon jól érezték magukat, beszélgettek, és akkor így annyi volt, hogy beszélgetnek, így ahogy most beszélgetünk, és akkor néha beleraktak egyet a draw machine-be, és akkor megnyomta a pedált, akkor hogyha zöldben volt, akkor ugye jó volt a szellés, akkor jó volt a szivar, ha mondjuk zöld zónán kívül volt, vagy fölötte vagy alatt, akkor természetesen nem. De ez képtelen 2 darab hölgy tesztelte a szivarokat, olyan gyárban nem tudom 100 000 szivart sodornak naponta. Tehát ez a quality control, ez én határozottan állítom, hogy ez jó, nyilván az ilyen speciális kiadások, meg az ilyen presztízs márkák esetében ez ezért nyilván sokkal jobban működik, de egy nagy általánosságban elmondható, hogy a quality control, a minőségellenőrzés a kubai szivariparban az gyerekcipőben jár. És emlékszem régen még azt mondom, hogy ha vettél egy doboz D4-es, vagy egy Ramon, nem tudom, Special Selected, akkor abból a 25 szálból még 2-3 volt az, ami mondjuk nem lehetett elszívni. És ugye a Perfect Draw, az a kis szivarfúró, ez a legjobb barátunk, mindenkinek ajánlom, illetve legyen egy vásároljatok egy ilyet. Ez a legjobb egyébként, ezt már többet teszteltünk, de ez tényleg ez egy nagyon-nagyon pazar kis szerszám, és így van, tehát én ugye árulnék minden doboz mellé ugye pluszban ajándékba adnék egy szivarfúrót, és manapság meg, tehát amikor azt mondom, hogy az 10 év, amíg még 13 és fél évig éltem Londonban, 13 évig, addig így az elején ugye azt mondom, hogy ez volt kb. Egy ilyen 4-5%, ami egy dobozban, tehát a szivarok 4-5, max. 10%-a volt mondjuk rosszul összerakva, összeállítva. Ez eltolt ilyen 20-25%-ig, tehát volt, hogy amikor vettünk egy doboz, mondjuk Partagas D4-es, mondjuk nálunk nem, mert ugye Hunters & Francoutól mindig a legjobbakat kapta, de amit nem a Hunters-től szereztünk be, hanem mondjuk külföldön vásároltunk, azok közül nagyon sok olyan volt, aminek volt olyan, hogy a doboznak a felét nem lehetett el lehet szívni természetesen, de ugye azzal dolgozni kellett a szivaron. Manapság már azt mondják, hogy legalábbis én nyilván most ez megint 50% az, ami per pillanat nyilván egy szivaroknál. Ez nem jó, Dani, persze, meg nyilván ezen most dolgoznak, hogy ez megváltozzon. Hát reméljük, hogy dolgoznak ezen. Reméljük, hogy dolgoznak ezen, igen, de nem igazán. Hát ugye pláne egy olyan szivarnál, ami azért mondom, hogy a nem kubai szivarokhoz képest azért tényleg ez, nem tudom, 2-3-szor annyiba kerül, vagy kerülhet,
azért elvárna az ember. Meg ugye hát nyilván visszatérve a Ramona Ionessékhez, ők voltak azok, akik a szivart miután ellátták a dobozokat ezekkel a díszítések, ugye ezek úgy hívják, ez a dressbox, ez a klasszikus dressboxként tartják számon az Egyesült Királyság, úgy hívják, hogy dressbox, ami nagyon szépen van díszítve. Ugye ezután tehát a Ramona Ionesnek, illetve Gustav Bocknak köszönhető, hogy ebből egy luxus, egy presztízs termék lett, ugye azért, hogy csak egy pici, egyszerű kis fadobozban helyezték el a szivarokat. Hogy van még hol fejlődniük. Én ahogy látom per pillanat, és hogyha megengeded, akkor már én is nagyjából a végén vagyok. Téged még megvárnálak mindenképpen a pontozással, viszont a nézőközönségünknek a nagy része szintén most már véget ért, és én szeretnék a nézőközönségnek is egy pontozást adni, hogyha megengeded. Úgyhogy nem tudom, hányan szívtátok a szivart? Ketten. Akkor nektek kérnék egy méretbeni pontozást. A legideálisabb méret a saját ízlésed szerint. Most egy robusztó specially selected-ről beszélünk. Igen, egy specially selected. Hogyha megengeditek, akkor mindenképpen mennék abba az irányba. Úgyhogy, hogyha meg tudnátok nekem mondani, akkor méret szerint 10 pontot lehet adni, mindegyikre 10 pontot lehet adni. Mondjátok meg, hogy nektek mi volt az, ami per pillanat a legjobb volt. Vagy mi a ti véleményetek méret szerint? Hány pontot adtok? Maga a méret a Ramona az No 3, nekem az egy kiváló. Kicsit pihentetem most, Danikám, hogyha nem probléma. 138-as hosszúságról beszélünk, 52-es átmérőről. De most a specially selected-ről, tehát ugye az 50-es gyűrűméret és 124 mm hosszú. 8. Szóval ez 8. Neked az 8-as, aha. 8-as. Neked? Nekem 10. Akkor... Én is írhatom közben, Dani, így a pontokat? Vagy még várjuk vele egy kicsit? Aha, van tollad? Hát ugye mindig egy tollal készülsz, hogy ne legyen az, hogy... Akkor mondod, akkor... Jó, legyen úgy. Aha, és akkor közönség, akkor 9 az átlag. Neked? Méret, én nekem az, hát jó. Ugye a vékonyabb formátumokat kedvelem, például ugye, de azt mondom, hogy egy robusztot is nagyon szeretem, egy 9-est adnék rá. Geri 9-es, közönség 9-es, Dániel 8-as méretben. Sodrás? 10. Közönség egyértelmű 10. Kiválóan szeret. Geri? 7-es. Sodrás 7-es. Valami nem stimmel az én szivarommal, Dani, azt kell, hogy mondjam. Nekem tegnap a sodrás 7-es volt, most per pillanat 9-es. Ár? Fog meg, Dani, nézd, tehát így, és ez nem azért, tehát nem, nyilván ez nem azért, mert nem tudok szivarozni, de hogyha meg fönt kemény, be van kemény, itt meg puha. Ár? 10. Nagyon jó áron szereztünk be. Hát ez egy 10-es, igen, 10-es az. Közönség 10, Geri 10, Dániel 10. Minőség? 6. Sajnos. 8. Akkor az egy 7 a közönségnek átlagba. Én azért nekem ez azért nehéz, Dani, mert a minőség, hogyha visszatekintek azokra az estékre, amikor megkóstoltuk ugyanebből a batchből, azokat az mindegy 10-es volt. És, csak ez? Ez egy 7-es. Geri 7-es, Dániel minőség 8. Most én vagyok a jó fiú. Élmény? Forgatás élményét ugye nem tudom erre. Nem figyelembe venni. Igen, nem figyelembe venni, nagyon izgatottan vártam, nagyon jó volt itt szivarozni, és hogy sajnos 10 pontot kell adnom. Tehát hogy a szivar eleje az 10 pont volt, csak a végére nekem elromlott. Szerintem tegnap 8-at adtam, nekem most 9. Legyünk a nézőség közönség optimisták, legyen egy 10-es a közönség, Geri élmény. Maga a millió, ugye múltkor is így kezdtem, az tényleg az egy nagyon tényleg minden klappol, nagyon kellemes, tehát a társaság kiváló, a világításról nem beszélve, és... Megint nincs világításunk, csak azért. Most egyébként Dani, fejlődsz. A kábdát hagytam otthon, úgyhogy... Legközelebb égő nem lesz benne. Na, én Dani, egy 7-est tudok erre adni. De a szivar
húzza le igazából az Élmény Geri 7-es, Dániel élmény 7-es. Játékosság, 8. közönség egyértelmű 8. Geri, 7-es Dani. Geri 7. Játékosság, Dániel 7-et írtam, de a végére 8-at húztam. Bejött egy erős piros paprika íz nekem a számba, ami mondjuk azt, hogy nyilván ezt már vártam, hogy ez megtörténik. Ez a szivar jobb, mint a tegnapi. Tegnap 76 pontot adtam, elárulom összességében. Most azt mondom, hogy a játékosság 8. Erősség a saját érzékelésetekhez viszonyított. Tehát, hogyha te a 6/10-et szereted legjobban, akkor te 10/10-et adsz, hogyha ez 6/10-es. 8-as. 9-es. Megint akkor optimisták vagyunk. 9, Geri, erősség, 9-es, 9-es. 9-es, Dániel, erősség, 9-es. Ez most egyértelmű volt. Dani, hogyha megengeded, akkor én ezt ritkán folyamodok ehhez a megoldáshoz, egy módszerhez, de most le fogom vágni, végül is újra fogom gyújtani a szivart, mert ez annyira, ezt egyszerűen meggyújtani sem tudom, úgyhogy nem tudom, srácok, elkérhetném a Van nálam kis, vágó. de inkább azt a műanyagot, Dani, mert ugye ez már hamu, és nem akarom, hogy szaga legyen a szivarnak. Írok a szivarvágónak, nagyon szépen köszönöm. Ezt muszáj levágnom, mert Ízérzet, 7-es. és látod, Dani, látom. belül ég, tehát valami. Ezt megnézzük. Tehát ugye mondom a kedves hallgatóknak, illetve nézőknek, hogy így annyira meg volt keményedve, tehát ugye tehát többféle képen éghet félre a szivar. Ez nem félreégett a szivar, tehát nem azzal volt probléma, hogy egyik oldalon jobban égett a másik, hanem a közepe égett magának a szivarnak, látod? És ugye tulajdonképpen egy ilyen kis kráter keletkezett a szivaromban, ami nagyon... Nem végig ott tettek Nem, pontosan. Tehát ugye a Lichero levél, ami középen van, az a legvastagabb belül, az ég a leglassabban. Tehát ugye abból van a legkevesebb, és így tudják igazából elérni azt, hogy egyenletesen égjen a szivar. Természetesen, hogy gyorsan szívod a szivart, akkor nagyon hegyes lesz a szivar. Én általában nagyon oda szoktam arra figyelni, hogy szívom a szivart. Ezzel nem tudtam mit kezdeni, tehát ebben egy kis kráter tulajdonképpen keletkezett. Nem ritkán találkozom ilyen hibával. Egyre határozottabb vagyok, Dani, 7-es. Igazából egyre könnyebben adok pontokat a... Ízérzet, nekem is 7-es. Válaszolok a kérdésekre. 7-es, Égés. nem... 10. Geri, égés. Nézőknek 10. Azt kikámcsőzöm, mert nem halljátok, amit ők mondanak, vagy legalábbis szerintem biztos, hogy nem halljátok. Hát, Dani, én egy 6-os tudok erre adni, nem... Égés 6. Dániel Szégyellem égés. magam, de ez egy 6-os. Dánielnek az égés 10. És az utolsó füst. 10. Nagyon füstölt, nagyon bőfüstje volt. Nézőközönség 10. Geri. Hát mivel az enyém nem égett jól, és lehet most is belül ég, tehát ezzel Igen. nem tudok mit kezdeni. Hát 8, legyen 8 pont, Dani. Nem, 8, és akkor nagyon jó haver voltál. Akkor nagyon, igen. Nekem szintén 8, és én is jó haver voltam. Összeszámoljuk a közönségét. 1, 4, 6, 7, 9. 91/100 a nézőközönségé. Gerié 1, 4, 7, 10, 13, 14, 17, 21, 23, 77/100. Dániel 2, 3, 5, 8, 10, 11, 14, 16, 84/100. Én szomorú vagyok, Dani, hogy 77 pontot Tehát most kellett adni, mert a szigorra- per pillanat, hogy láthassátok ti is azt, hogy mennyire megoszlik az ízérzet, mennyire megoszlik a szivarnak az összvéleménye. A közönség Noella és Balázs értékeléséből 91/100 pont jött ki, Gerinek 77/100, és ahogy látom, te is szerintem már nagyjából le is rakod. nem tudok Megmondom sajnos pontosan, 4 centi maradt a Geriéből.
4 centi. Azért halkan megjegyezném, hogy a rámonoknak a többi rámonnak, amiket eddig kóstoltam, tényleg a vége volt mindig a legjobb, tehát hogy azt így tényleg így el lehetett szívni, ahogy szoktad volt mondani, de körül még nem működött. Nekem a maradék az 2,5 centi, amit le is rakok. Azt ide is írom, 2,5 centi. Amikor leraktam 1 óra 20 perc, 10 másodperc Nekem ugyanez. Aha. A Geri szintén 1 óra 19:55 vagy 20 perc, legyen akkor 1:19:50, és 4 centi marad belőle. Szóval láthatjátok. Érdekes lenne még a Geri szivarját szétvágni esetleg, hogy megnézzük, hogy... Szétvághatjuk, vagy bocsikám, ez figyelj, ez egyszerűen, tehát ezt majd megnézitek, ez amikor ez úgy hívják, hogy ez a... nem is tudom, nem a channeling, van egy ilyen, ugye, tehát definiálva vannak ezek a különböző a defektek, tehát hogy mitől lehet rossz, ez igazából, hogyha majd megnéztek, tulajdonképpen beleégett egy lyuk a szivarba. Tehát ugye a külső levelek, tehát a borító, meg a kötő az nem ég, és ugye a töltőleveleknek is csak a közepe ég, és ugye a Gabi nagyon-nagyon rátapított a lényegre, hogy a likerróból valószínűleg kevesebbet raktak bele, mert nem éghet el ilyen gyorsan, és ebben tulajdonképpen egy ilyen nagyon-nagyon mély tulajdonképpen, egy kúp A channeling, amiről te beszélsz, az a rossz sodrás esetében ez az alagút effektus jelenik meg benne. Igen. De gyakorlatilag ez nem mert annak az oldalában van, ugye, amikor az oldalában van egy tulajdonképpen, amikor megrágja mondjuk valamit, és akkor az oldalában van egy ilyen nagyon jól látható kis csatorna, ennek a közepe égett nagyon-nagyon lassan, nagyon-nagyon gyorsan, és én szerintem ennek, és valószínűleg ezért nem volt jó íz a szivárogdani, tehát ez nyilván összeáll a kép azért. Láthassátok nagyjából, megvan az oka mindennek. Per pillanat Geri volt, aki 77 pontot adott, én tegnap 76-ot adtam, Noella 91-et, most per pillanat Noella és a Balázsnak az értékelése az átlagban 91/100, Geri az 77/100 4 centire lerakva és 1 óra 19 perc 50 másodperc, az enyém per pillanat 84/100, és 2,5 centi maradt, és 1 óra 20 perc 10 másodperc. És ugye amikor így mindig felteszed azt a kérdést, ugye nyilván ez a fontos része a tesztelésnek, illetve a pontozásnak, hogy elszívnád, de még egyszer ezt szivar, természetesen fogok még rá mondani, hogy a Specially Selected-et kóstolni. Hogy? A Runners? Akkor az a Runners. Na érdekes, látok, hogy ez úgy hívják, hogy Runners, és én nyilván adok még nem csak egy, hanem több esélyt is a Ramona Ionesnek, mert őszintén megmondom, eddig ez volt, tehát jó pár Ramona Iones szivart elszívtam, nem csak a Special Selected, hanem így azt mondom, az összes Ramona Iones szivar, tehát az a, nem tudom, több, tehát ilyen 100-as nagyságrendről beszélünk, eddig ez volt a legkevésbé jó. Sőt, ezt nem tudom így, nem tudom azt mondani, hogy ez most konkrétan egy nagyon kiemelkedő, és nyomokban felfedeztem benne ezeket a klasszikus Ramona Iones jegyeket, ugye ez egy kicsit földesség, fűszeresség, de nem hozta azt, amit elvártam tőle, Dani. Nekem összességében inkább azt mondanám, hogy nagyon érdekes volt az ízeknek a változása, amiben szinte nem tudok belekötni. Tehát az, hogy jöttek az ízek, adta ezt a földes, bőrös alapízt, volt ebben ez a virágos íz, a csokolád és kávé fogyasztása után éreztem ezt a citrusos ízt Akkor volt egy kis igen. változás, tehát akkor azt mondom, hogy jobb íze volt a szivarnak, de nem segített, tehát csodák nincsenek. Nem? Így van, én ebben nem éreztem krémességet, még a tegnapiban nyilván ebből a dobozból szívtam, akkor abban volt erős krémesség. Gyakorlatilag most nem éreztem, volt egy enyhe vanília, vagy egy ilyen kakaós, enyhe kávés íz talán, amire azt tudom rámondani. És jön a nagy kérdés természetesen, és most nem mondom, hogy az utolsó kérdésem lesz, mert nem tudom, hogy hány perc van még vissza, már általában, hogyha megkérdezem az utolsót, akkor még 20 perc van vissza, de gyakorlatilag milyen italt és milyen ételt ajánlanál hozzá? Egy Ramonhoz nyugodt szívvel javasolnék, vagy illetve ajánlanék, mondjuk azt mondom, hogy egy ilyen testebb rumot, például, akár egy Guyanait, vagy azt mondom, akár egy jamaikai rumot. Most ugye? Nem én vezettem, úgyhogy most ihattam volna. És ihattál volna, Dani, de volt tartásod és nem ittál, és ugyanakkor ehhez mondjuk azt mondom, hogy talán testebb vörösbort is el tudnék képzelni, ugye tegnap kiváló szexádi borokat kortyoltunk, de tényleg fantasztikus borokat. Nekem otthon Simontonyai borból van egy. Igen, azok nagyon jól működnek, nem, egyik sem volt taninos, pedig volt benne Cabernet, ugye klasszikus, tehát 100% Cabernet, illetve voltak benne házasítások is. Tényleg
nagyon-nagyon jó borokat kóstoltunk tegnap, és tehát azt mondom, hogy egy jó rum, de ehhez mondjuk el tudnék akár képzelni mondjuk egy kevésbé... Rumból milyen fajta rumot? Azt mondom, hogy inkább ezek az ilyen heavy, tehát az ilyen erősebb, testebb rumok, mint azért mondtam, egy jamaikai, guyánai rum, például mint akár egy Eldorádot, vagy mondjuk egy Hamden rumot, ami azért jóval testebb, tehát ez nem az a nagyon-nagyon könnyű, virágos, hanem inkább ez a jóval mélyebb, komplexebb, testesebb igazából rumot tudok hozzá elképzelni, illetve ugyanakkor tehát nyilván ehhez nem kóstolnék egy Irish, tehát egy ír viszkit, viszont akár ehhez mondjuk el tudnék képzelni akár egy Islay viszkit, tehát egy ilyen füstös tőzeges viszkit is, tehát simán meg tudna vele birkózni egyik a másikkal. Étel, ez inkább italos, Dani. Étel, hogyha mondjuk ez csokoládé, tehát mondjuk az tényleg ez a 90%-os kakaóba tartalmú, tehát ugye vagy akár egy ilyen, tehát azt mondom, hogy ilyen dark chocolate-ot simán el tudnék mellé képzelni, tehát mondjuk azt mondom, hogy ez tényleg egy nagyon-nagyon jó választás volt, és igazából, vagy akár mondjuk egy kávébabot tudnék mellé elképzelni, azt rákcsálom egy kávébab, tényleg egy jófajta kávébab, és akkor azzal társítom a szivart, az viszont nagyon működne. Elárulom, nekem néha kávébab marad csak ebből a csokoládéból, ugyanis a rendező kollégáknak a női része az nekem általában úgy szokta, mert hogy az autóban mindig van egy ilyen, hogyha esetleg rágyújtok egy szivarra az autóba, én szeretek az autóba szivarozni, úgy, mint Mária is, szeretem azt a milliójét az egész szivarnak kielvezni, és egy műanyagban van. Ott bezzeg nem esik le a hamu. És ott bezzeg nem esik le a hamu, de bezzeg tegyük hozzá, hogy akkor, amikor utazunk egy hosszabb távon, nyilván Noella is eszik ebből a csokis kávébabból, és amikor én megyek, és nyilván akkor az ő felén van ez, amikor én megyek, így akarok belenyúlni, és néha csak kávébab marad benne, mert ő a csokoládét szereti, úgyhogy általában úgy szokta, hogy leszomogatja a csokoládét, és visszadobja a kávébabot nekem. Úgyhogy... Nagy csibész az a lány, nagy csibész. Úgyhogy ez egy ilyen kis rutin így a mi életünkben, hogy így belelássatok valamennyire. Jut is marad, és jut is marad, és így van, hát mondjuk azt, hogy néha én így járok, hogy azért tudjátok azt, hogy történet. Én nagyon szépen köszönöm, Geri, azt, hogy újra felemelted a műsornak a fényét, és hogyha megengeded, akkor én még elmondanék egy igazából ez tényleg csak ilyen ránk tartozó dolog, de ezt mindenképpen szerettem volna megemlíteni az adásba. Volt egy beszélgetésünk a Gerivel, az pedig a héten történt meg, és egy beszélgetésünk volt, amit szeretnék nektek mindenképpen felolvasni, ha megtalálom per pillanat. Igen, meg is van. Én az előző, 2-vel ezelőtti adásnál, amikor a numero unót szívtuk, akkor a Geri megnézte a műsort, és a legvégén írta, hogy ez nagyon jól a Danikán, vége is 10/10-es lett itt a stáblistáról, amit a végén szoktam. Az tényleg az spot on volt, az nagyon jó volt. És akkor ennyit írtam, hogy köszönöm, Geri, nekem is tetszett, egyre jobban össze tudom szedni a vágást, de remélem ebben is tudok még javulni nektek is, nézőknek is, és írja, hogy profi vagy, mondom, köszönöm, de csak miattad megy könnyen, nélküled nem lenne sehol. Mire a Geri válaszolta, ez nagyon kedves tőled, de nélküled egyáltalán nem érdekelne egy ilyen projekt. És én válaszoltam neki, hogy Geri, őszinte legyek, csak veled akartam ezt csinálni, nekem egy ajándék volt, amikor igent mondtál, és hidd el, másnap nem vágnék 2 napig videókat, mert általában ez ilyen 2 napos vágás, péntek este, szombat este, vasárnap, 2,5 napos vágás. Szerintem egy percig sem csinálnám másnak, de te tudásod, az szerintem egyedi, és nem csak szerintem, szóval akkor ez most döntetlen a helyzet. Ezt őszintén így gondolom, tehát ez így... Én ezzel szerettem volna mindenképpen zárni, úgyhogy én máig is így gondolom. Nekem ez az alapjába véve a véleményem a műsorról. Ez tud nektek egy olyan részt adni, hogy ha nem is hívod magadat szivar szomeliének, de... Szivarkedvelők vagyunk mi is. De nyilván egy aficionádok vagyunk, vagy ambassadorok lennénk, vagy aficionádok, valahol itt mozog a kettő, de neked a tudásod és a sommelier megszerzéséhez létrehozott tudásod az, ami szerintem ezt a műsort fel tudja emelni. Úgyhogy én köszönöm szépen azt, hogy tényleg itt voltál. Ne felejtjétek el lájkolni a videót, mert nagyon sokan elfelejtik, így nekünk igazából a YouTube az egy jobb elérést tudna biztosítani, hogyha írnátok is hozzá, illetve
illetve lájkoljátok a videót. Ne felejtjétek el, hogyha akarjátok támogatni a munkásságunkat, azt ezen a csatornán nem tudjátok megtenni, a YouTube-nak a Dani Building csatornáján tudjátok ezt megtenni, ott tudtok ilyen szuper köszönetet mondani egyes videókhoz. Én tényleg köszönöm azt, hogy ezt megteszitek, ha megteszitek. Másik, amit nagyon sokan mondtak, hogy megnézik a Szivar meséknek az összes műsorát, mindig ott vannak akár a premiéren is, de elfelejtik követni az adást, úgyhogy ezt nézzétek meg azt, hogy követitek-e a csatornát, úgyhogy megtennétek, azt szintén megköszönnénk, hogy tovább tudjunk fejlődni veletek és együtt veletek, mondjuk így egy ilyen általános közösséget tudunk létrehozni, mert ez nem egyetlen egy Szivar klubnak a része. Nyilván az, hogy én ezt tudjam prezentálni, azt a Hungarian Cigar Aficionados oldalon tudom ezt nektek prezentálni, úgyhogy a Hungarian Cigar Aficionados nem tartozik sehova. Ez egy 2015-ben létrehozott, még Vetró Peti barátommal létrehozott műsor volt. Én ugyanúgy szeretnék Magyarországon is interjúkat csinálni a Szivar kedvelőkkel, a Szivarban érintett emberekkel, úgyhogy próbálok így előre menni. És ne felejtjétek, hogy ha tetszett a műsor, akkor osszátok meg a barátaitokkal, ha pedig nem tetszett, akkor az ellenségeitekkel, hogy ők is szenvedjenek. És a legutolsó szó, vagy a legutolsó mondat. Még azért hozzáfűznék valamit, de fejezd be méltó módon. Csak füst és más semmi. Igen, és én külön nagyon szépen köszönöm, Dani, és tényleg nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy ismét le tudtunk külön és el tudjuk szívni a Ramona Euler. Azt nem is volt az igazi, de ilyen, ez is egy... Lesznek ilyenek. Azt mondom, hogy így van pontosan, tehát ez is egy fantasztikus élmény volt, és külön köszönet Balázsnak, aki biztosította számunkra a Szivart, azért majd váltunk egy-két szót ezután, Balázs, hogy kérlek, nem menj most még haza. Ugye Noellával kellett volna kezdenem, Gergőnek, Gábornak, köszönjük a lehetőséget, és természetesen a Cigar Towernek, hogy biztosították számunkra ezt a lehetőséget. Jó, nyilván ez adott volt, de nagyon szépen köszönjük. Nagyon szépen és köszönöm. nektek is, hogy megnézitek, illetve megnéztétek a videót. Én is köszönöm szépen a közönségnek is, akik itt vannak élőben, ne felejtjétek, hogy ha szeretnétek jönni, akkor vegyétek fel velünk a kapcsolatot, mert elmondjuk azt, hogy körülbelül mikor lesz a felvétel, általában pénteki napon szoktuk ezeket csinálni. Írjatok nyugodtan, akár a személyes oldalomra és a Varga Dániel oldalra Facebookon, vagy a Dani Building oldalra az Instagramon, és akkor el tudjuk nektek mondani. Hogyha szeretne pedig bármelyik Szivar klub minket vendégül látni, és hogy ott csináljunk műsorokat, akkor azt is lehetőség van rá, nyugodtan írjatok, ott le is tudunk forgatni egy-egy rész, illetve interjúkat is tudunk csinálni, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ne felejtjétek, tényleg csak füst és más semmi. Köszönjük szépen! Sziasztok! Köszönöm! Pálmalevelet. Egy igazi. Nagyon nem viszi a kés. Finoman bontja. Hát figyelj, egyébként, tehát így nincs, első rendesen nincs baj a Szivarnak. Nem, figyelj, ez... Rosszul szívtad egy. Hát, szar vagyok. Megszívta rajta gáz. Nem, nézd, tehát figyelj, nem is. Tehát ugye a Szivarnak semmi baj. Nem spóroltak a lomfével. Nem spóroltak, tehát ezek... Mondom, annyi, hogy akkor valószínűleg végig a levélből tettek keveset. Gyakorolni kell. Ez figyelj, ezek semmi baj a Szivarnak, semmi baj. Tehát valószínűleg ez nem tudom, ez konstrukciós probléma, de... Maga a levelek normális. A levelek normális. A fejed azért a fejed mindent elárul. Ezért nem láttunk benne, láttam benne pálmalevelet, ugye, amit általában ilyenkor keres az ember, de hát figyelj, ez legközelebb jobb lesz, legközelebb jobb lesz. Ugye, Balázs? Én mondtam Ramon 3-mal. Nem kellett. Igen. Nem kellett. És most Balázs úgy tudod, mikor ez órákon keresztül szelektált a szivarokat, hogy ez jó, ez neki. Ez jó lesz. Ez jó lesz ennek a kettő hülyének. És az elfogult izék, tudod, Ramona Euler, kedvelők majd erre is azt fogják mondani, hogy 100/100.
Nem, csak a Dani megkérdezte, hogy ugye múltkor bevágtad ezeket, és most megint be van kapcsolni, és annyit mondtam, hogy nyilván azért mindig diplomatikus vagyok, próbálok így finoman fogalmazni, annyit mondtam, hogy meglepően szar volt ez a Ramón Mayonnaise, de... Amit még mindenképpen szerintem így múltkor beszélgettünk, hogy milyen adások legyenek. Ezek a pakik, tudod. Igen, kellene egy olyan adást csinálni, amikor nem készülünk semmivel, azt se tudjuk, hogy mi van. És csak nem is a mélyvíz, mert beszélünk csak tényleg így egymással, 3-an, 4-en, vagy akár 2-en is, csak így össze-vissza mindenről. Nem volt kiemelkedett. De hát, igen, nem lehet mindig a jó szívart szívni. Hát most, ahogy az előbb fogalmaztál, meglepően szar volt ez a szivar. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.